Madár, füttyös, szép jó reggelt kívánok, kedves nézőink! Hagyma vagyok, és ez itt a Hagyma TV következő része, ahol nem mással fogunk játszani, semmivel nem fogunk játszani, kedves barátaim. Az igazság, hogy nekem van egy kedvenc kiadóm, ez a Slitherine kiadó, aki rengeteg játékot szokott felkarolni, csinálni, sok játék készítő csapattal vannak igazából kapcsolatban. És felkértek engem, illetve minket Scuddal, hogy esetleg magyar nyelven narrálnánk-e a játék bemutatóikat. Egyszer már volt egy ilyen event nálunk, most ismét lesz egy másik. Megnézzük, hogy mikkel álltak elő, ez egy kicsit ilyen békésebb, barátságosabb, beszélgetősebb event lesz, az az igazság. Aztán meglátjuk. Na, visszakapcsolom Scud barátomat. Remélem halljátok a live-ot. Sziasztok! Üdvözlet, éppen most írtak ki a Venice-t, meg ilyeneket. Tényleg? Live. Aha. Jó van, nekem is. Kicsit lejjebb hallgattam azt a live-ot, mert téged alig lehetett hallani. Üdvözlünk mindenkit a chatten innen és túl. Na nézzük, mit mutat. Ugye, mint mondtam, ez a Slitherine-nek, én ezt nagyon-nagyon szeretem, ezt a kiadót, főleg egyébként háborús stratégiai játékokkal, de elég sokfélével foglalkoznak. Ugye a legnagyobb dobásuk mostanában a Terminátor bejelentés, a Terminátor stratégiai játék, illetve a Stargate ilyen Commandos-like stratégiai játék bejelentés volt. De most éppen egyébként a Battlestar Galactica-val kapcsolatos játékukból volt egyébként ilyen kis részlet. Most a Terminátorosból szerinted lesz erről szó ebben a Én úgy részben, emlékszem, mert hogy ugye a igen. végén csak így beharangozták, ott egy jó kis ilyen intrószerűség is volt benne, emlékszem, azzal zárult talán az előző évig. Én úgy emlékszem, igen, lesz. Látod, most is Terminátor. Igen, benne volt ez is. Ancient Arena. Scramble Battle of nem tudom micsoda. Szóval lesznek itt Field of Glory, Starship Troopers. Meg az a, volt az a ez az. stratégia. Ez az, ami legjobban érdekel engem a Broken-áról. Igen, nekem is ez volt a kedvenc, most már rémlik. Egyébként képzeld el, találtam a könyvtárban egy nagyon hasonló játékot ehhez. Komolyan. Az, amit már beszéltünk is, hogy meg kéne próbálni egyszer. Igen, de nem azt találtam meg, hanem találtam egy, majd meg akarom mutatni. Na, szuper, majd ránézünk. Üdvözlöm az újonnan érkezőket. Közben egy pillanat, mert ide világít valahonnan. Én lehúztam az összes rólót ebbe a nyomorult házba, de ide világít a nap, de most már megoldottam. Valaki tükröz téged. Hello everyone. We're live from Venice. It's a pretty exciting moment for us. We are live from one of the most. Na ugye ez Velencéből van ez az élő adás, és ez nagyon izgalmas pillanat nekik. Nyilván minden ilyen rendezvény nagyon izgalmas pillanat, ez a kiadóknak főleg. As you have seen from the video before, sorry, I'm missing the right camera. I'm here.
as we have seen in this recap video, you know, we started quite a long time ago. It's been like 22 years now, and we have 22 quite éve a lot in kezdtek house for the el future. foglalkozni And this is what we want videójátékokkal. to talk about now. We're going to talk about the future. The future for us is full of very big releases. We want to make sure that today is about these future releases. We have been doing a good, you know, good time and, you know, looking at the past and, you know, Jó, how far we've come and so bla on. bla bla bla, hát nagyon We have izgalmas, now, nagyon érdekes, we're now ready to elképesztően say, you know, let's fontos, look és ahead and see hihetetlenül, what happens hihetetlenül tomorrow jó for us. dolog ezt And tomorrow bemutatni is full of ezeket, big mi a tök releases. van. Today we have 3 hours Mi of live történt? stream where we Semmi, are going undorító to a világ. sort of Na, focus on 4/5 of these releases. 2 of these you have never heard about. 3 of these you actually know about. tehát And olyan these játékokat are Master fognak of bemutatni, ami Magic, néhányakat Starship már Troopers, ismertük, Terran mint and a Starship Stargate Troopers, Timekeepers. Starship We Troopers vagy a have Stargate so how it's all Timekeepers, going to work. We de have, well, lesznek first of olyan all, we have nevek, vagy olyan live bemutatások is, audience, amik which még is eddig nem made szerepeltek a of nagy közönség internal előtt. staff of the company. We are all here in Venice for an offsite, so it was a good opportunity for us to do a live event whilst everyone was here. So it's everyone from production, everyone from operations. Mindenki itt van a gyártástól, mit tudom én, a különböző háttérmunkáktól, úgyhogy csomó minden információt meg fognak tudni velünk osztani. Modern Naval Warfare, az a tenger... Tényleg volt az a tengeralattjárós is, én nekem ez nem is jutott eszembe. Igen, emlékszem arra is tényleg. Azután kezdtem el tengeralattjárós játékkal játszani, azzal az Ja, Silent Huntert először. Silent Hunter! Az nagyon király kis játék volt egyébként. Bizony. The other thing we've got is 2 unannounced games, and we have more. We have, you know, other announcements that on things that you know, might not expect from us. So I'm Na, a Homeprime-nak kívánságlistán van a Modern Naval Warfare. Igen, az ugye úgy volt, hogyha jól emlékszem, hogy be lehetett ülni különböző pozíciókba, és úgy lehetett multizni, vagy úgy lehet majd azzal multizni, hogy egy tenger alatt irányítasz 2-3-4-en. Ja, igen. Az egy elég érdekes koncepció. Hi, Julia. Hi, Julia. We're going to Julia. have this Igen. conversation together. Basically, it's a live event we're going to host together. Julia, as you know, is you know, the face of our website and our social media. Julia csinálja a tehát a Facebook, tehát Instagram, ilyen szociálmédiát és a website-ot. Igen, van a tűz a víz alá film, ahhoz hasonló. A tűz a víz alá film az nem annyira hasonló szerintem. First of all, welcome everybody. We are really excited. And I remind Ő is nagyon you that izgatott you can állítólag. communicate with us. You can ask whenever you want. You just have to follow our social channels. You have to follow Instagram, Facebook, Twitter, of course Twitch and YouTube, and you can ask your questions. A tűz a víz alá egyébként egy vígjáték volt, hogyha jól emlékszem, és abban volt igen, az, hogy tengeralattjárós. hogy befingtak a tengeralattjáróba. Komoly. Piti kérdezi közben, hogy mennyire élő adás. El vagyunk csúszva, mert ez korábban lezajlott, és így eltoltam, pont vége lett, azt hiszem 6 óra, mi óránk szerint 6 órakor lett vége, és azt játsszuk most vissza, és próbáljuk így kommentálni. Igen, sajnos elég hülyén kezdték, mert 3-kor kezdték az élőadást, és 3-tól 6-ig ment. Akkor kikérnek rá. Ja, majd kiveszek szabadságot. Ja. During the live streams, so I can see some people far on the back that are already ready to do their bit. But before we get to that point, I have to remember our hashtag. The hashtag. I have to. Sorry, our hashtag is howlive 2022. Ezek az emberek Ábel kérdezi. Ők a Slitherinnek a tisztviselői. Gondolom vannak itt közfejlesztők is lesznek majd. Ja, hát majd mind szépen mondják. Viszi. Ha majd titeket a csaj nem említ meg, nem hiszem, hogy megemlít, nem vagyunk olyan nagy. Twitch channels hosting us and co-hosting us. So I want to thank them all. Thank you guys. Thank you for your support and making sure that, you know, our
games are in front of your Most egyébként viewers éppen most and arról followers' beszélnek, hogy eyes. megköszönik mindenkinek azoknak The a first csatornáknak, game akik that we are going to see hostolják az ő today streamüket is egyébként. Master Tehát of ugye Magic. Twitchen ez azt jelenti, hogy restreameled Then we're Ja, going ja. to do, gyakorlatilag az so ő this is going to be adásukat. Nekem taking ebben quite a vannak lot of time. egyébként állítva, One of the tehát things, ma Julia, délután elvileg we are élőben lehetett nálam trying to do látni. today is Nyilván go magyar in nyelves depth with the kommentár games. nélkül, mert éppen Yes, dolgoztam. We will show something that you users have never seen. And Meg we are néha very lehet is excited nálad about that látni, because néha it's a great látom ezt a... chance to see ezt more a of the közvetíteni game Ezt a and, kopaszt, ne? looking for it to Igen, azt release. talán ő Yeah, az, aki I think jobban one of the, előfordulott. when De tavaly we is ő vezette discussed a about this event the first time, we wanted to bemutatót. do something that was not only about announcing things and showing screenshots, but actual live gameplay. Na, Live mit akarok? gameplay, Közben and, egyébként, thank you to amíg a Iron Man that is hülyeségekről supporting us, beszélnek, during the live addig... gameplays. And you will be able to see mi az some, anyám ez? something new in general. Something. Yeah, I mean, I think Master of Magic is a good example. You're going to see. Addig a elmondanám lot of the nagyjából, game, hogy a ez a lot of kiadó what we egyébként have milyen done so far with játékokkal the game. foglalkozik. And, Szevasz Gózdedi, and madárfüttyös, szép also jó reggelt! any other products we Ilyeneket have. ugye, There ugye nagyon is a sok lot of Warhammer extra 40 000 gameplay játékot you ad ki ez haven't a seen kiadó. before. Egyébként a számomra We have elképesztően also jó és Starship nagyon Troopers. tetszik. Talán az Yes, egyik It's going legjobb to Warhammer end 40 000 our, játék, az a live Warhammer event Battle today. Sector, ez egy körökre That osztott will be stratégiai released játék. soon. It's the 16th of June. Nagyon Yeah, jó we're releasing on grafikával, 16th of June. és, Starship Troopers, és we're going to show nagyon, you hopefully a full nagyon jól scenario, visszaadja an entire egyébként scenario. a Battle And we Sectornak, also have vagy hát a Stargate Warhammernek with, a again, különböző another live scenario played, by hangulatát. producers Illetve and the development team. ők The csinálják other thing is még, there's de nem tudom, a one Fantasy announced, Generalsra az how ismerős? excited about, Egyébként? Fantasy Generals, I'm so hú, excited. rémlik így a név. Az ugye volt a, nem tudom milyen Generals, az egy második világháborús volt, amikor ilyen csapatokat kellett mozgatni, harcolni. A Fantasy Generals egy ilyen felülnézetes, ez is ilyen körökre osztott, mint egy Heroes lenne mondjuk, vagy... Ez is egy jól hangzik. Közben itt a Battle Sectorból nézek részleteket, hogy beraktam ide a live-ba is. Az egy tényleg, szerintem az egyik, tehát szevasz Ghost Daddy, ja már köszöntem, szia! Szóval a Battle Sector szerintem az egyik legjobban sikerült Warhammer 40 000 játék. Ugye nagyon kevesen tudják, mindenki ugye a real-time stratégiát várna, Isten igazából, de ugye a Warhammer 40 000 táblás asztali játékból indult ki, ami gyakorlatilag olyan volt kb. Mint egy sakk, és ott is ugye körökre osztottan működtek a harcok, és ezért sokkal Warhammer közelibb egyébként a körökre osztott stratégia. Érdekes egyébként, mert itt az introkban meg tök ilyen pörgős, ilyen RTS feelingje van az egésznek, és mégis körökre osztott játék. Jól néz ki nagyon egyébként. Na nézzük. Master of Magic. Az nem tudom mi. Muha Games and Slitherine are proud to present the next generation of the Master of Magic franchise. Ők már fejlesztők lehetnek. Welcome on stage. Igen. Senior producer Szia, Mark Péter. Hardesty and senior brand manager Alberto Casalini. Hát ja, a márka menedzser, meg nem értettem, hogy ki a másik. Hi everyone, hello. I'm here with Mark and Paolo, and today we're going to show you Master of Magic. This is a remake of a classic from the 90s. So, Mark, what can you tell us about the game? Mit tudsz elmondani márka játékról? Márk olyan halk, hogy alig hallom. Nem kapott mikrofont. Kapcsold már be a mikrofonot a fejeden. Tehát nagyon fontos szerepet fog játszani a felfedezés. Vagy legalább ez ne pofázna, mert leesek a székről a hangos. Nice, awesome. Yeah, I mean, there's been, and it's very much a remake that we're doing. Even to the point when I sort of talk to the developers for a game design document, they are working from the Master Magic Wiki. So it is very much a remake. Folyamatosan dolgoznak egyébként a Master of Magic Wikin, de egy összetett játékról lesz szó, ahol a fejlesztés, a menedzsment és a felfedezés is nagyon fontos része lesz a játéknak. With the customization,
we will have a look at the number of available races and all the spells and all the units. It's a lot of stuff, so let's jump into it. Ugye kevesen tudják, hogy a Master of Magic, mint játék, egy... All right, so now we see it. Okay, so what do we see here? Yeah, so when you start a new game, there are 14 wizards that are available. Az legelső része egyébként 1985-ben jelent meg. Each wizard has its Tehát own 3 éves voltam. and its sort of magical schools that it comes from. As you can see on the bottom right, there are various spell books. And depending on those, you get a different sort of set of spells from the different schools. Különböző karakternek vannak különböző varázslatai, különböző iskolákat tudnak használni. Ez például a természetközeli varázslatokat használja, és a káoszt, a halált. And depending on who you choose, it's a different gaming experience because you have a whole different set of spells. Yeah. Also, each wizard behaves according to a different personality. So, of course, for instance, Ariel will behave differently. Minden varázslónak saját személyisége lesz. Collaborating with other wizards, while others more. Yeah, there are more. De ettől függetlenül. There are more warlike wizards. Yeah. Yes. Yeah. Ettől függetlenül egyébként, tehát azt kell tudni Master of Magicről, hogy azért ez egy RPG és egy 4X stratégiai játéknak a keveréke lesz. Ez egy ilyen stratégiai RPG gyakorlatilag, ahol ilyen nagy varázslókat kell kiválasztani, és ők irányítják a saját seregeiket akár egymás ellen, vagy biztos, hogy lesz benne valamilyen fajta történet, amit végig lehet játszani. Ez egy komoly mapje is van neki, ilyen civilszerű nagy térképe is van neki. Hát igen, ez egy 4X, tehát ez egy nagy volumenű stratégiai játék. Mondjuk, ahogy itt nézem a Steamen itt a különböző képmentéseket, azért lehet látni, hogy nem a grafikára mennek rá, és akkor most nagyon finom voltam. De attól függetlenül simán maga lehet... a térképnézet az elég jó egyébként, ha azt látod így. Az egész szép. Igen, tényleg igazad van. Ez egy kicsit olyan, mint az új Civilization, nem? Amivel játszottunk. Igen. Kicsit nagyon hasonlít hozzá a grafikája. Ugyanilyen 2, 4, 6 szögletű részek vannak. Mert ez elmegy egy mikrón is. Hát lehet, de mondjuk tényleg igazán az Scootnak, hogy ez a térképnézet az annyira nem egyszerű. Inkább én ezt úgy gondolom, megmondom őszintén, mint hogyha egy Fantasy Civilization-t mondjuk... Heroes dolgokkal. Igen, kevernéd egy Heroes-zal mondjuk, vagy ilyesmi. Ja. Majd talán mutatnak csata jelenteket is, mert ott lehet, hogy így fölállnak, lehet, hogy alattuk is vannak egységek, azt nem tudom, hogy így cippelnek-e, vagy csak így csomókban vannak az egységek. Úgy látom, a fejlődésnél lehet különböző pontokat kapni, amiket el lehet költeni ugye a különböző varázslatokra. És azokból az iskolákból tudsz vásárolni, vagy tanulni, amiket nyilván a karaktered engedélyez. Awesome. And there are over 200 spells in the game. Több mint 200 varázslat van egyébként. They are fairly unique, and Meg nem tudom, hogy ez soknak számít egyéb, vagy kevésnek. Tehát, hogy most ezt így kimondjuk, hogy 200 varázslat, az milyen sok, de az valóban sok. Megjegyezni elég sok. Hát jó, de hogyha mondjuk megnézel egy másik játékot, mondjuk nem tudom. Tehát, hogyha van 10 kasztod, az kasztonként 20 varázslat. Diablózgatsz, akkor csak pár dolgot sütsz el általában. Hát jó, de igen, de a Diablóban mondjuk van hány kaszt? 5? Mindegyiknek van 20 varázslata. Ott vagyunk, hogy az hamar összejön. 100 varázslat. És akkor egy egyszerű slack and hash játék, vagy mi az Istenről jön. Ja, igen. attack and take over the settlement, you then get those races that you found, then you can start
kind of creating units and managing the towns Azt there. nézem, ennek nincs olyan nagy hardware As you igénye, így sort of nézem see a the screen rendszer split between követelményeit. Arcanus on the left Hát nem and hiszem. Mirren Tehát on the right. Ilyen valóban quad-core ez 3,5 ennek. GHz. Ez inkább 8 szerintem gigaton. ugyanúgy, ahogy gyakorlatilag a Slitherine legtöbb játéka, ez is inkább a felnőtt gamereknek szól, akiknek nem feltétlenül a grafika, hanem inkább a... Hát nem is tudom, hogy fejezzem ki magam. Ez ilyen logikai menedzser játék szerintem inkább. Furák így a nézetek közti különbségek, így grafikai különbségek, hogy az a szép tábla, és akkor a menedzsement része, meg olyan rajzfilm, vagy a mesés. De jó egyébként. És a harc része, meg ahogy én itt látom a Steamen, én azért nem vagyok odáig, megmondom őszintén. De remélem, hogy mindjárt osztanak, vagy küldenek valami gameplayt belőle. Ja, lehet, hogy lesz az is. De egyébként maga úgy látom, hogy ezek a rajzolások, meg ezek a grafikák itt a menüben, Ja, az rendben van. az tök jól néz ki. Nézd meg azokat a jobb oldalon, azt a patkányembert, vagy mit tudom én. Tényleg ezek az ikonok tök jól le vannak rajzolva, meg vannak csinálva. A középen a karakter is tök jól néz ki. There's really a lot that you can do. Also, you mentioned Arcanus and Mirren. It should be noted that these two worlds coexist on different Úgy látom, planes. hogy két frakció van, és ugye bal oldalt meg jobb oldalt, hát mondjuk nevezzük, bár nem hiszem, hogy így van, de nevezzük jónak vagy rossznak. Ugye bal oldalt lehet különböző embertípusok közül, elf közül, ork közül választani, jobb oldalt meg mindenféle ilyen troll, dwarf, dark elf. Master Magic really plays on two different maps. That's right, yeah. All right. I just want to say before we go from the races, you know, they do play differently. I've been playing. Nem tudom, ők mennyire szoktak DLC-zgetni, de itt is majd jönnek biztos a karakterek, ha van olyan náluk. Nem szokták, tehát nem olyan, mint a Paradox mondjuk, hogy kiadnak egy játékot, és akkor 530 darab DLC-vel csinálnak egy mesterművet, hanem, de mert tényleg mesterművet csinálnak. De azért ki szoktak jönni, tehát például, hogyha megnézed most a... hol van? Szia Nils, hello! Nils, Horgelson! Éreztem, hogy megjön ez a dal is. Úgyhogy, ha megnézzük mondjuk a Battle Sectornak akármit, a Steam oldalát, akkor azért van ott 1, 2, 3, 4 DLC jelen pillanatban. Abból egyébként 2 euró alatt van. Szevasz, kapitány! So, all right, enough of our introduction. We have prepared a save game for you. Várjatok, egy pillanat, ezt kirakom. Sort of advanced gameplay situation. Na most töltik be a játékot, lehet, hogy most lesz egy kis gameplay belülről. Egy Paradox játéknál nem sok DLC-t veszel, nem vészes. Nem sok DLC veszel, nem vészes, de sokat a szúzós. Jó, anyag, tehát értem, de azért a Paradox játékoknál a DLC-k azok komoly dolgokat adnak hozzá. Tehát nem arról van szó, hogy akkor mit tudom én, lesz a... kozmetika, ja, sárga űrhajóval is lehet mostantól kezdve menni, hanem komplett fajokat, történeteket, és még, mit tudom én, egy DLC-t megveszel, és van hozzá 500 óra játék. Na, itt van rögtön a térkép, ez tényleg tiszta fantasy civil feeling. Kimondottan szép. Ez olyan félszerzett városka. This is Arcanus. Yeah, it's very green and yeah. I mean, there were different types of biomes that you sort of see there, from sort of tundra and green and wooded areas and mountains and volcanoes. Csak ez a majom még mindig ilyen halkan beszél, vagy nem tudom. Yeah, there's a fog of war. You can see Most the már kicsit kezd erősödni a hangja. You kind of clear and explore. As you have units or settlements, they stay clear. If you move through a piece and then go, there's a slight sort of graying to that. So yeah. So this is the city screen. Yes. Paolo's chosen our main city, which, as I said, was Ez a fővárosunk. Cornbury. There's some town names that we've got. Ez egy félszerzett városka. I just want to say,
we went initially with the original Master of Magic town names, but there were places like Coventry and Birmingham, many places I lived in, which was as far away from fantasy as possible. So the dev team have gone in and tweaked them slightly for some of those. Yeah, there are tons of different subtle differences compared to the original Master of Magic. It's not like a completely faithful remake. Kicsit ismerős. Hát figyelj, igazából Master of Magic, tehát én nem is értem. Nem is értem a világoszkód, megmondom őszintén. Mert ilyen, tehát most nem azért a 20 fillérért, ez a Slitherine, én szeretem őket, meg tök normálisak, meg mit tudom, micsoda. De azért ez nem teljesen normális dolog a világban, hogy olyan neveket, mint a Warhammer, mint a Battlestar Galactica, mint a Master of Magic, mint a Terminátor. Tehát, hogy azért hogy nem jut eszébe egy EA-nek egy Terminátor játékot kiadni? Komolyan kérdezem. Ja, igen. Vagy egy elég komoly ilyen címek vannak náluk. Igen, de vagy egy Microsoftnak. Hogy az anyámban nem jut egy Microsoftnak eszébe, hogy kiadjon egy Terminátor játékot, vagy egy Stargate játékot. És ilyen játékokat, tehát hogyha megnézed, most megnézed például ugye Distant Worlds 2, az is egy 4X stratégiai játék, az is Slitherine adja ki. Ugye? És ezek a játékok mind olyan, hogy így hallottad már ezeket a neveket, meg nagyjából tudod, miről van szó. Tehát, hogy nem ilyen no-name akármik, érted? Close Combat, Panzer Corps. Jó, mondjuk, de ők ezt így meg is tudják csinálni ebbe a minőségbe, mert lehet, hogy mondjuk egy nem biztos, hogy ez... De amiket így magyaráznak, azok általában már, hát ez is 2022-re van írva, ez még nem jelent meg, gondolom, ahogy nézem. Ja, igen, ilyen... Ide jelenik majd meg, de egész jól néz ki már. Csak évek óta nem volt a tévében, előbb kellene egy valami, ami újra köztudatba hozza, mint a Terminátort. Hát ezt nem köztudatba hozni, hanem elő kell csapni rá a brét. Meg igazából a Terminátorra is az a fura, hogy amikor az ember arra gondol, hogy Terminátort valaki feldolgozza, nem feltétlenül egy ilyen stratégia játékba gondolkodik az ember így elsőre, hanem inkább valami akcióba gondolkodna az ember. Jó, a Csillagkapuba igazad van. De az sem. Ugye Csillagkapuban milyen Csillagkapu játék, mi az ideális Csillagkapu játék? Valamilyen fajta first person RPG keverék, akciójáték, ahol a Csillagkapuban bemész, néha ellenséges, néha barátságos pályák vannak, esetleg MMORPG, ugye egy Csillagkapu FPS MMORPG. Na, a Csillagkapuról beszélt Hanzi, szevasz, madárfütyös, szép jó reggelt. Nekik ez a kihívás, hogy akármiből is stratégiai csinálnak egy stratégiai játékot. Igen, így van. De néznek, tehát elég összetett egyébként, tényleg. Persze. Most néztem itt a főképernyőn az erőforrások, meg ilyesmik, azok a civilhez képest, hogy kevesebbek, de amúgy meg van benne egy csomó érdekes ilyen bonyolult tényező, amikor itt a menükbe mászkálnak. Meg ilyen nézetek is egész komolyak, itt is a városnézet. Van, amiben többet tud. Egy Mass Effect és egyéb játékkeveréket néznek meg. Igen, tehát hogy az a Csillagkapuból ilyet lehetne csinálni. Az art design elég 2000-es évek. Figyelj, ez egy Master of Magic, amit most látunk. A Master of Magic, mint az előbb mondtam, az első Master of Magic játék 1985-ben jelent meg. Tehát... ilyen tradicionális elemeket is hordoz szerintem a grafikai megvalósítás. Ja, most mit akarsz? Egyébként a pályadesign, az pont arról beszélgettünk, hogy ilyen az viszont föl van pörgetve elég jó. Aha, az teljesen. Szerintem próbáltak mindenhova megfelelni, így, hogy így is úgy is jó legyen. What's that unit I see on Army 4? That's very interesting. Paolo, can we have a look at it? Oh, that's a cockatrice. Yes, nice. We've got a cockatrice. This is a summon spell that I had researched and then cast. So they're quite powerful, sort of mid-range. Ezek meg gondolom az egységek lehetnek itt. Jó, mondjuk egyébként. Quite quick, which means their movement over water
Egyébként azt azért elmondanám, hogy a Master of Magic az alapvetően is stratégiai játék volt. Mondom, ez is táblás volt, nem? Ne, az számítógépes játék vagy nem volt volt? legelőször. Just like with spells, A there are so many units in the game. I believe you told me earlier there are over. Nem tudom kimondani. Kiadtak. Rose. Igen. Unique type of units. Igen. A Microprose adta ki. That's very precise. Sőt, bocsánat, 1985-ben kezdték talán a fejlesztését, és 1994-ben vagy 90-ben adták ki. Yeah, also wanted to mention that, many strategy MS-DOS-ra. games have variations of the same az unit. igen. Komolyan. With Master Magic they're really different and diverse. Hú, de elég szegényes szerintem. Hanzit ebből a szempontból érdemes meghallgatni, mert tényleg a designnal nagyon képbe van. They're really unique and they feel differently on the battlefield. That's true, yes, yeah. Yes. And especially when you come to the heroes as well. Because you have heroes who have... Ez a panel, ez például akár még ilyen, I don't know if a karakterek innen nézve még ilyen You can pixel see one grafikához hero is hasonlítanak in néha. Army One. So there's the, Hát igen. A kis piktogramokon. De ez viszont meg teljesen, nézd meg a víz, meg minden tök or jó. in fact go to the cockatrices. Meg az erdő is, vagy mi az Itt ott. is valószínűleg, mint az első részekben, a világ az tök véletlen generált lesz, illetve gondolom úgy, mint a Civilizationben, hogy... korrekt. Should we talk about the spells? Yes. As they're now Hát in front of gyakorlatilag Let's tényleg, do tehát it. nem Yeah, tudom. yeah, yeah. Szerintem Well, ez, spells, of ez course, ahogy are így egyre jobban central nézem, to így the ez egy fantasy as civilization. Mark was saying, Igen, there igen, are igen, over az 200 biztos. unique spells. This is our Tuti. spellbook currently. Viszont a You have város four megvalósítás pages, az tök jó, az nekem like tök an hiányzik a actual civilből, hogy így belenézed, és akkor vizuálisan is látod benne tök jól az épületeket. Ugye mennyire hiányzik? Ebben viszont van egy ilyen nézet, ami egy kicsit rajzfilmes ugyan, de mégis azért nekem az úgy hiányzik ott, hogy ráklikkelsz és látod, amik megépültek. Szerintem ezért próbálták egyébként a cívbe, mert ugye a régi cívekben egy kocka volt egy város, hogyha jól emlékszem, illetve nagyon nehezen. Igen. Ugye az újba meg gyakorlatilag a város Ja, kihozzák az szétterpeszkedik. épületeket. Igen, És akkor kihozzák, igen. És akkor ránézésre ugye egy sokkal nagyobb városnak látszik, de sokkal jobb lenne, hogyha így bele lehetne kattintani. Igen. And each one costs an amount of mana to actually cast as well. Yeah. So I've actually got quite a bit of mana at the moment, so they're almost immediate. Some of these spells. És van aztán bőven könyvjelző a könyvbe. On the save game, the turn beforehand, I had finally cast a planar shift spell, which allows me to sort of shift Sounds between juicy. arcana. So I don't know if 1997-ben jelent meg egyébként a játék PlayStation-re, ugye az 1-re, és csak Japánban jelent meg. So this is Mirror. Yeah, so this is a whole new, A Master of Magic ebből a játékból származik, vagy hát alakult ki az Age of Wonders, ami gyakorlatilag tényleg egy ilyen Civilization és Heroes-nak a keveréke. Az Age of Wonders. Ez is egy jó játék egyébként. Igen, de az olyan, azt én mindig azért hoztam össze egy kicsit olyan fantasy Age of Empire. De Mindig nem, úgy kezeltem. az sem real time. Az is izé körökre osztott. Igen, ugyanolyan, mint a cív. Akkor lehet, hogy valami mással is kevertem. You can make some pretty nasty creatures. Sounds great. Most itt a techfa, hogy Let's van. have a look at the magic, at the spells research screen. It's just next to the cast spells button. Itt van egy varázslat, research, tehát egy varázslat kutatási oldal. Our points between mana storage, research and casting spells, right? És a különböző a manákat, meg az erőt, tehát azt a powert, ami ott van alul középen, az 3 felé lehet elosztani: a fejlesztés, a varázslási képesség, vagy a varázslási erő, és a mana között. Gondolom ez azt jelenti, hogy valaki esetleg gyorsabban fejleszt, de nem olyan erős a varázslata. Vagy több mannát teszik esetleg. Másiknak több manája van, tehát többet tud varázsolni, kisebb erővel. Nagyon érdekes egyébként. Ja, igen, jól el tudja tolni a balanszot, de viszont igazságos is lehet. Top center. Érdekes, ezzel játszanék veled egy karikát egyébként. Ja, ez is egy nagyon egyedi, nem igen láttam még így összegyúrva ilyet. Így egybe. Érdekes.
a summon smell, maybe. De valahogy még mindig, igen, nagyon érdekes, nagyon össze van gyúrva, de ahogy te mondod, össze van gyúrva. Tehát igazán forradalmit vagy újat nem látok, hogy mutatna. Nem? Csak ez a fajta ilyen civil, meg varázslós, meg ilyesmi, úgy én még így nem láttam így. Meg ugye ez a varázsló téma, ez érdekes egyébként, ezek a varázslattal való dolgok itt. Igen. Fú, hagyma, engem borzasztóan zavar ez a HUD, szakmailag legszesebben már most újra színezném. De mi? A felső csíkot, vagy mi? Ezek ilyen papírszínűek, nem? Vagy rosszul látom? Lehet az overlay-eddel van baja. Mindent is. Ez a baj. Ez a baj. De nem tudom, nem néz ki annyira rosszul. Szerintem ez olyan inkább már nem csak, ez inkább ízlés is, nem? Vagy hogy kinek, hát igen, tehát hogy ezek... Mert nekem abszolút, én nem tartom magamat annyira, hogy így nagyon el van ferdülve az ízlésem, de nekem tetszenek dolgok. Egy kicsit olyan fura ez a nagyon high-tech-es térkép és a rajzfilmes felület, de úgy összességében összehozták szerintem. Nem idegen nagyon a dolog. Nem tudom. De itt a tradíció vitte őket tuti. Ja, ez inkább egy ilyen, tehát hogy nem kiemelkedő, ez egy jó, ez egy normális meló. Tuti, hogy egy csomó elem át van emelve régről. Mert ez is lehetne jobb kinézetű az a csók ott középen, de szerintem direkt így van. Ja, meg igazából kinyitott egy menüt és elvesztem. Ja, hát lehet, hogy nincsenek kontrasztok. Igazából szerintem, tehát a közönség, ez inkább mondom az idősebb generációnak szól szerintem ez a játék. Akik a Master of Magic neve... De vannak emlékeik így nosztalgikusan állnak neki, ülnek neki. Pedig én nem vagyok mondjuk fiatal. Én megmondom őszintén 6 éves korom óta, tehát 34 éve játszottam az első számítógépes játékommal. Arra emlékszem, mi volt az? Igen, Giant Sisters volt Commodore 64-esen. És aztán a Grand Prix. Édesapám hazahozta Németországból a Commodore 64-es, felraktuk egy puffra, és elkezdtem játszani Giant Sisters, teljesen bele voltam őrülve, aztán kipróbáltam a Grand Prix-et, és lelöktem a Commodore 64-est a puffról, leesett, és soha többet nem töltött be, és el kellett vinni szervizbe. Jaj, szomorú voltál. Hát, teljesen. Hát még apukád, amikor fizette, gondolom. Hoppá, ott van a Stargate is. Unity is. Ja, gondolod egyébként, hogy mit tudom én, 1988-ban keressél egy számítógép javító üzletet Magyarországon. Igen, az egy érdekes. Még én nem kérdeztem meg soha, de lehet, hogy kiment Németországba és hozott egy másikat. Ez az örök homály Fedi. A Great Giant Sisters a legjobb Mario klón. Szerintem a Great Giant Sisters, az szerintem South Citizen, szerintem az jobb, mint a Mario egyébként. Tehát az a Giant Sisters. Az egy jó játék volt. Meg pörgősebb, mint a Mario sokkal. Nem? Ezt éveken keresztül nem tudtam végigjátszani, csak csalással. Aztán egyszer nekiültem, és végigvittem az egészet. És akkor hátra dőltél. Hát de már akkor, tehát hogy 6 évesen kaptam meg, és nagyon sokáig, szerintem 10 éves koromig, tehát vagy 6 éven keresztül meg volt az a gép. Nagyon későn lett PC-m. Igazából. És 10 évesen játszottam végig. Addig általában kerestünk valami kétszemélyes játékot az öcsémmel, és kínoztam benne. A 64-en biztos játszottatok a Wizard of War-ral. Wizard of War, Spy vs. Spy. Ezek igen. Hogyne? Volt az a Bubble Gum, vagy valami ilyesmi. Bubble Gum, amikor sárkányok ilyen köpködni kellett a buborékot. Hát ezt imádtuk, tesómmal én is.
Ugye én voltam a nagyobb, és ugye 6 éves korban nem mindegy, hogy az ember 6 éves, vagy 5, tudod. Hát ez sokat számít. Tehát ott sokat számított. Ugye mert Azért ott az komoly, 1/5-e. Hogyne, 32 évesen mindegy, hogy 31 vagy 32, ugyanaz a képesség lehet meg. De 5 éve... A 32 és a 100, az ami szétöltem a durva. csémet. Nekem az első játékom 89-es Batman volt. Azt nem tudom melyik, de Commodore 64 is volt Batman. Azért nem tettétek tökre a joystickokat a Decathlon, meg ilyen olimpia, meg ilyen... Summer Olympic. Így van, amikor reszelni kellett jobbra-balra. Ja, igen, a mikrokapcsolatok röpködtek. A 6 éves voltam én is, amikor megkaptam az első számítógépet, C+4. Az igen. Nekem nem volt C+4-en. És 64-essel kezdtem a pályafutásomat. És nekünk volt, ilyen lemez meghajtó, minden, nem ám kazetta. Hát nekem kazettás volt, nem voltunk ilyen Úriember. egy családba. Hát az annyiba került az a floppy meghajtó, hogy maga az alapgép. Amikor én kaptam azért a... Nem, én később szereztem meg hozzá egy kazettás lejátszót, mert egy csomó játék csak kazettán lehetett Magyarországon hozzájutni. De már kazettát vettél, úgyhogy volt floppid. Hát igen, mert volt egy csomó kazettás játék, és ugye az tök könnyű volt másolni. Beraktad a izébe, azt lemásoltad. Ja, azt átmásoltad, így van. Sima magnóba. Na látod, ezt mondtam, hogy itt most, hogyha megnézed ezt a gameplayt, akkor ez Tök annyira... jók a karakterek. Hol? Ezek a mászkálós karakterek jól néznek ki, de amúgy a map De az nézd meg nincs ezt a térképet. A térkép az nincs agyon összével, nagyon Agyon dolgozva? Nincs. a domborzat meg ilyesmi, de lehet, hogy ez egy ilyen világ. Ja, hogy lapos, mint az Alföldön játszódik. Így van, ez az Alföld. Nincs túl gondolva, azt mondja az. Nem tudom egyébként milyen szerepe van itt a domborzat jellemeknek, tehát van-e jelentős hogy bokor ellen van, mint a civilbe tudod, hogy valamit ad. Gondolom védelmet, vagy ilyesmit adhat egy elem. Itt a harcos a szomszéd hegy is kilaposodik. Nem tudom, biztos nem nagyon látom. Mondjuk olyan ez a térkép, mintha direkt úgy csinálták volna már meg, mint amikor a Heroesba harcolsz, és te bementél a harczónába, és akkor nagyjából egy síktere volt, egy-két kő volt, ami akadályozott. Meg alapból ilyen az egész. Ja, hogy bárhol össze tudja csapni. Jó, de azért, na, tehát hogy nézzük már meg az okos óránkat, hogy milyen évet írunk. Most én esküszöm, hogy szeretem ezt a kiadót, meg komolyan minden, de... Voltak azért jó szösszenetei is ennek a mapnek, amikor ott mutatták az elején a tengerpartot, az jól nézett ki. Igen. Jó, ez egy kicsit sík, ez egyértelmű. De ez lehet, hogy egy ilyen... Hogy lehet olyat, hogy nem kicsit sík, hanem itt... Mondjuk itt nincs semmi. Tényleg. Egy kicsit tengerpart van ott lenn. Miért papírszín az ellenfelek zászlója és az egységek? Jó. Hát ja, igen, másikak meg ilyen nem annyira papírszínű az ellenfél. Te meg miért vagy zöld? Milyen zöld? Milyen zöld? Ja, az egység, saját egységet zöld? Hát Ezt a Heroesnak tűnik Nilsnek a játék. Egyébként igen. Van benne, tehát, van hogyha benne azt olyan. nézed, ugye most ugye mondtad, hogy a Heroesban is és hogyha azt nézed, akkor tényleg gyakorlatilag egy sokkal, tehát a Heroeshoz képest egy sokkal részletesebb harci pálya van. Igen. Sokkal nagyobb lehetőség. De sokkal nagyobb a battle zóna. Az egész az gyakorlatilag. You can see their level and their experience that they accumulated. Katapult, ez annyira nem illik oda, de biztos, hogy ez van egy csoda katapult. But it's generally sensible to do. That's true. I don't know if you want to show autoplay on here and just let... There we go. Ja, azt mondta papírszínűnek ezeket. Micsoda? Ja, papírszínű? Ja, azok a papírszínű ellenfél. Azt ezt nagyon bántja a szemét. De hogy így meghaltak ezek a medvefélék, azok például tök jó. Vannak ilyen történetek, amik viszont tök jók, ahogy így meghaltak azok a medvék. Ja, olyan egyébként egy kicsit, mint hogyha ugye dolgozott volna rajta 10 ember,
játékon, és akkor 5 nagyon ért hozzá, 5 meg nem. És akkor azok a dolgok, amiket olyanok programoznak, amik nagyon ér, azok tök rohadt jó. jól nézek ki. Mert nézd meg, egyébként az egységek nem néznek ki rosszul. Jó, mondjuk egyszerre mozog mindegyik, tehát hogy ugye ezen lehetne mit javítani, de nem néznek Lehet, ki hogy elment a rosszul. színszakértők, és csak a színtévesztők maradtak ott a Színtévesztők. papírvilágban. Meg aki a medvét tervezte, az is lehet, hogy elment, vagy beteg most. De miért? Ez tök jó az a medve, nem? Azt mondom, hogy ez tök jó, csak utána meg elment beteg Szabira, aztán nem csinálta meg a többit. Hagymákat Azok meg alkalmaznak szintévesztőket. Vannak ott skudok is akkor. Vannak ott skudok is. Ha mi írnánk a hagymával, akkor milyen szín lenne a játék, mi? Itt valamelyik Ez a külső nézet, ez jól néz ki. Egyébként ez igen. Jó, Ez a tudom, térkép, ez olyan gazdagnak tűnik. Egyébként egy olyan területen, sík területen harcoltak, tehát lehet simán, hogyha hegynél harcolnak, akkor hegyesre izé. Ja, lehet. Képzeld el, Ez egész más volt. olyan csapdába kerültem valamelyik nap, mint az állat. Nem tudtam megoldani. A kisfiam kitalálta, hogy össze akar rakni egy legót, és a feleségemmel meg kitaláltuk, hogy jó, akkor rakjuk össze, csak hogy össze van öntve, és ezért elkezdtük színek szerint szétválogatni. Hű. Bizony. Mondjuk a Lego színekkel még úgy meg vagyok. Bár mondjuk ott is vannak azért. Ott is vannak azért. Zöld, barna, kék, lila. Ja. Nem tudtam, hol vagyok. Már nem kezdtél alkudozni, hogy akkor inkább formák szerint válogass. Én a feketét meg a fehéret válogattam. Ja, azt bevállaltad. Meg lett mind a három, aztán mentél egyet. Mostanában tarka a Lego. Mi az, hogy tarka? Bogarak vannak mi. Több színű. Óvodában én mindig Beyblade-et építettem a Legóból. Mi az a Beyblade? Erre rákeresek. Rákeresek, hogy úgy nem, mint hogy tudnám, miről van szó. Még mindig nem tudom, pedig rákerestem. Ja, ez ilyen, ez ilyen ez ilyen japán játék. Japán. Nekem is a Heroes 3 a best ebből a sorozatból. Komolyan? Ja. Azzal nagyon sokat játszottam, és az nagyon tetszett. Jó, nekem is, de az új Heroes sem rossz egyébként. A legújabb. Jó, új, nem új, de a legújabb. Az a 7 vagy 8. 7, 8. Aha. Azok úgy ki is maradtak, nem is igen, azzal nyomtam mindig a 3-mal. Mondjuk az is elfutott egy kenyérpirítón is már végén, úgyhogy azért. Jó, ugye az a baj, hogy ezekben a játékokban azért igen nehéz innovatívnak lenni, mert pont az a lényeg ennek a játéknak, hogy tehát, hogy a Heroes az azért jó, mert körökre osztott, mert lassú, mert lehet közben inni, meg mit tudom én, meg... Érted? Tehát, hogy... Ja, igen. Most ott milyen innovációt raksz be egy Heroesba? Hát oda semmit. A Heroesnak maga a Heroes volt az innovációk, először kitalálták. Ez olyan, mint a Settlers, hogy abba is beraktak egy csomó innovációt, az jó nagy kaki lett az egész. Hát így van, egyébként a 2 a legjobb, meg az ennek a felújított változata, az Anniversary, az király lett. Akkor a 2-est megszínezték. Hi, I'm Yuki from Wargamers, and we're the studio responsible for the Master of Magic remake. Hívás közben inkább a hatalomkártya írja Nils. HKK, gyűjtöttem. So the last time I spoke to you nem tudom hol van, megrohadt való a padláson. Most láttam ilyen 10 meg 20 ezreket fizetnek egy pakliért. Ez nincs meg. Ez komoly. Nekem a 7 is tetszett a Settlersből. Nézzük mennyi legója van, azt mondja. Tényleg ott jobb fölül a feje fölül a legó. Figurák, meg minden. Szevasz Troján, ma lefogy a szép reggelt. Na hagyd ma ott a legó.
well, working or Meg ott egy almost working. Old Republic gyűjtői No, you mögötte. can see all your Látod, hard ő a work gamer, őt kell elvenni actually live in feleségül. the game, I think. Tényleg itt ezt a Select Wizard részt, ha megnézed, senki nem gondolna, hogy olyan térkép van a játék mögött, mint ami utána bejön. Ja, egyébként tényleg. Itt tényleg van egy ilyen kis a couple of szakadék. internal Q&A questions just to let people know how we are feeling or how we have been doing in developing Master of Magic. So I'll just give you a quick Ez mi, randi szimulátor? Nem. now. So one of the questions I asked was, Ez egyébként mindenkinek elmondanám, és el is mondom, hogy a The Slitherine játékkiadónak a mai ilyen bemutató eseménye, Isten igazából, amit ma streameltek. És azt hiszem 6 óráig tartott nekik. Magical. I mean, it's such a big part of gaming history. A múltkor itt jobban lőtték be hozzánk képest, ha jól emlékszem. Hát sokkal, igen. Game mechanics, they're all very complex, so you don't get those. Azt mondják, hogy nagyon komplex itt a játéknak a mi az istene, has its own játékmenet. its own meaning, and yeah, I think that's rengetegféle varázslat van. And then one of the things that we ez a Master of found Magic. most A Master of challenging, Magic again, egy they link nagyon-nagyon actually to the régi things és that we enjoy more. So már this elfelejtett wonderful complexity of Master of ilyen Magic comes Civilization-szerű with a price. fantasy játék, And that ami price is that, ez nem there's a cívklón lot of igazából, exceptions mert a to Master of the Magic rules, előbb volt, mint a the Civilization-re spells, so you have gondoltak to volna. quite often create Tehát mechanics inkább egy specifically ilyen, just for one spell. hát na jó, Which you normally legyek igazságos, ez egy cívklón. Design a game. But anyway, so yeah, that's what we've loved so far and what we found igen, ez egy challenging, fantasy but it's been cívklón, a great Isten process. igazából. And the beta is now going, and hopefully with the help of the community, we will just azt nem is néztem, hogy ez tud-e wonderful ezért game multit recreate it in például. the best possible way. Én So sem thank néztem you for meg, everyone várjál. who Rá has is applied and will be pillantok. testing our game. And for those of you Hát who egyelőre ugye még ugye nem jelent meg, ezért nem is want nagy. to get Egy in or játékos van couldn't csak apply, jelezve. I hope to Ne see viccelj you már. guys in De. early autumn when De we még Mert mondjuk kell ez ilyet csinálni. kiáltana So thanks very much multiért egy for ilyen. listening to me, and bye. El is ment megírni a multit. Hölgy. Just a quick one. Mindenki Lego készlet. Mindenki a Lego készletet. Mindenki a Lego készletet veszi észre. Érdekes egyébként Legónak milyen elképesztően nagy felnőtt rajongó tábora van. Hát igen. Főleg aki ezen nőtt föl, annak olyan nagy nosztalgia is a dolog. Later on as well, so all the questions that you've asked, we're either answering them today or on Thursday at tea time. But I'm here also to announce something new. So before I announce something new, let's take a look at a brief teaser trailer. Nem, ez a végpassz. Ez a Slitherine játék kiadónak egy embere. Na nézzük, mit látunk most. Micsoda grafika. Erre is emlékszem az előzőről. Én nem emlékszek erre. Próbáltam elfelejteni. Egyetlen akciójátékuk, mi? Magyar népben. Egyetlen akciójátékuk. Jaj. Ulotta madár. Mindjárt indítom Marvel Avenger, inkább töröld le. Fölemelkedik, és elpusztul a középkori civilizáció. A képekből állapítod meg? Nem, oda volt írva. Ja. Nekem nincs felirat. De ott volt. Field of Glory Ott. Kingdoms.
Nézzük, mit tud a Field of Glory Kingdoms nevezetű játék. Kedves barátaim, RTX rendelés real time. Yeah, here it is, the worst kept secret in the world. Hey Neil. Good afternoon, Marco. And Neil is a senior producer for the Field of Glory franchise, so we've been working on Field of Glory for quite some time. Well, yes, as you say, it's probably the worst kept secret. Mi ez? Field of Glory? Kingdoms. De azt hiszem, van ebből Field of Glory 2 is már, de azt nem ők csinálják. Hát én mit tudom én. Mindjárt megnézem, várjunk csak meg. Yeah, and Slitherine az is. I mean, we have Pocus on in the room now. És ez and, Ivan, 2021-es. also the main artist on the game, and they've been working on it. So how long have been the game been in development? Well, it's been in development Nézzük, more ez or mit less tud. since we shipped the Persia DLC. Na még- hát, még nem ez jött ki. kérlek szépen egy nagy léptékű stratégiai játék, körökre osztott. Ez nagyjából így első ránézésre úgy tűnik, mint hogyha egy Európa Universalis-szerű játék lenne, valamilyen fajta körökre osztott harcrendszerrel, tehát nem automatikusan játsszák le a harcot, mint az Európa Universalisba, hanem itt papírszínű háttéren papírszínű emberek játsszák. Egymást tutulgatják. Egyébként a térkép ennek sem néz ki rosszul, így a pici képeken még nem jutott oda a Steam, de egész szép a térképe. Itt is olyan nagy az ellentmondás a menü, meg a térkép. Annyira fölidősített a Scum, szerintem le fogom törölni egyébként, nem fog több. Mit Jaj. jelentem be, hogy nem fog többet Scumozni soha a büdös életben. Csak akkor, Még hogyha azelőtt végzel vele, mielőtt együtt játszanánk valaha is olyat. Trojan, mi van veled egyébként? Jó napod volt? Csak kérdezem. Vérti volt? Vagy Hát, ilyen átment ilyen izébe, savfelhő köpködőbe. Hű, nem győzöd elhúzni a fejed, mi? We've got some screenshots. One of the things I want to ask before we show De the screenshots, egyébként megmondom őszintén, hogy ami most érdekel engem ebből a eseményből, közepesen érdekel a Stargate. Eléggé érdekel a Starship Troopers, tehát a Csillagközi Invázió és a Terminátor stratégiai játék, és nagyon érdekel az a modern stratégiai játék, tudod, az a Broken Arrow, és nagyon érdekel az a tengeralattjárós. Az engem is. Kár, hogy nem tegelgették be, mert akkor lehetne így ugrálni a témák között. Majd ajánlt föl nekik, hát, hogy ilyen feature-ként. Majd feature-ként. Nem, rendesek. Egyébként még azt kell, hogy mondjam, hogy a kedves kiadó egyébként fölajánlott néhány játékot a nézőinknek, amit természetesen oda fogunk adni, és az első, amit szeretnék odaadni nektek, van egy olyan játék a Steamen, hogy Order of Battle, ez egy ingyenes játék. Figyelek, kedves emberek, Trojan azonnal érdeklődést tanúsít. Kezded el. Van egy olyan játék, ez számomra, megmondom őszintén, hogy a legegyszerűbbel kezdem. Be is raktam videóba, itt tudjátok nézni, miről van szó. Az Order of Battle, ez egy ingyenes stratégiai játék, és ez egy fizetős DLC-jét. Ezt a Trojant lett megölöm ma. Lehet azt mondta, hogy a fizetős DLC papírszínű emberek. Azt a ingyenes is nekem adják. Ráállunk erre. Csak ingyenes játékot osztogatunk a chaten. Na. Szóval egy fizetős DLC-t, ugye ez egy Panzer Commander, meg Panzer Corps-szerű játék Isten igazából, ahol ilyen hatszögletű pályán a játékosok játszanak és tolják a bulit. Szóval, sziasztok! Szóval, megmondom őszintén, nem készültem semmilyen technológiával, úgyhogy az első játék az
Az itt az én csetemen megy ki, Oszkúd, és akkor a második a Ja, tiéd. persze, de kirakhatod ott is egyébként, úgyis lehet többen vagytok. Az első játék 2 perc múlva, illetve 1 perc múlva ki fog menni a csetemen, és akkor aki kapja marja, mondom Order of Battle, alias Defiant DLC, köszönjük szépen. Na, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, Videó alatt hagyva a linkje, menjetek át! 0. Ott van. Egyébként ki is golyózhatnád majd valamelyiket. Hogy a nyertes? Ó, az király lenne. Ugye, aki benevez, a golyós, aki nyer az. Aki, mondjuk, hogyha mi is játszunk, akkor rajtunk kívül a következő, hogyha mi lennénk az első. A következő játék a Battlestar Galactica Deadlock lesz. Ez egy űrhajó stratégiai játék, 3D-ben lehet mozogni, körökre osztott. Ezt Scudnak a csatornáján fogom a chatbe berakni majd. Ha nem tilt le a bot. Jó, egy csupa nagy. Nem, az mégis az annyira nem nagy. De majd nagyjából lesz egy 10 perc múlva, 20-10 körül majd odaadjuk. Na szóval, kedves Hanzi, Season Pass vagy alapgame? Ez egy DLC. Mindenes DLC. Na, Hanzi, mit szólsz a HUD-hoz? Kérlek szépen elemezd. Itt a térkép az egész más. Illik a menühöz. De ezt sem mondanám úgy, hogy nem tetszik, tehát ez is egyfajta. Ez kicsit a Total Warhoz hasonlít az allott a karakterek, ilyen hosszúkások, meg sokan vannak. Na, Hanzi azt mondja, jóval átláthatóbb, mint az előző játékban. Én is elemezem Troját. Úgy te az elemezést úgy csinált, hogy leírod magadnak egy papírra, és elküldöd postán. Szigorúan postán, ne e-mailbe, postán. Képes lapon. Szépen kiemelik az elemek, és nem egybe van hányva az egész. Szerintem is jól néz ki egyébként. Bár nyilván megvan ez a középkori hangulata, vagy nem tudom, de... Igen, egyébként ezek a rajzos elemek, ezek merítenek ilyen régmúltból, tehát ezek ilyenek voltak annak idején így illusztrációként, szerintem régről. Ezt sem mondanám csúnyának, egyébként ez is egy egész jó grafikai világ. Ez a stratégia nézett kimondott. Középkorban így néztek ki az emberek. Kettődések voltak, és csak oldalt volt két szem. Korabeli igazolványképek, így van. Korabeli igazolványképek. One thing you mentioned earlier was pillars on what empires was, and bringing these pillars to the next phase. Van ott 3D a crossbowman is tök jól néz ki ott középen például. Absolutely WeGo, yes. I know we don't do so many WeGo games and that we would like to do more, but this is, yes, very much firmly a WeGo game in terms of turn-by-turn gameplay. Users won't notice. Nyilván ez egy körökre osztott játék egyébként, megvan minden kis területnek a kis önálló gazdasága, miket lehet ott termelni, miket lehet ott elfoglalni, mekkora, mit tudom én, ilyen, az egyik birkát termeszt a terület, a másik más, és akkor itt szépen így lehet stratégiázni, hogy mit foglalsz el. Katanos. Another one of your games. I'm a busy man this afternoon. Katanos, ja, lehet. Nem mondom, az Európa Universalis. Just quickly, when players are going az Európa Universalis hasonló. We are hopeful that it will be early autumn at the moment. Not too far. Not too far at all. I have a precise Neocore Gameshez nem hízelektél behagyva. Beszéltem az egyik Neocore-osra, képzeld el. Volt az egyik nap, az egyik ilyen Facebook csoportban, hogy valaki válaszolja meg valami játékot, és pont tudtam, hogy mi az, mert 1 millió éves vagyok, és ilyen nagyon régi játékról volt szó. És kérdezte, és egy hülye voltam egyébként, nagyon hülye voltam.
Kérdezte, hogy ez egy játék volt, és megnyertem, mert én tudtam legelőször a választ, és hogy milyen játékot szeretnék, a King Arthurt, vagy a Warhammer 40k Inquisitort. És képzeld el, Warhammert választ. és a Warhammert választottam, pedig a King Arthurt kellett volna, képzeld el. Igen? Oh. Igen. Csak ugye egyből rávágtad, mert... Hát Warhammer. Világ, igen. Igen. És a King Arthur kellett volna. Mi? Hogy néz ki a King Arthur? King Arthur King's Tale. Ez a neve a játéknak. Aha, itt van. Hú, szép borsos ára van. Szép borsos ára van. És elvileg nagyon jó játék. És én meg bimbó voltam. Na nézzük, mi ez? Ez nem az előző, amit ajándékoztál? Arról, ez ilyen világháborús is volt. Hát ez ilyen sokféle, most úgy látom. Átvezető. Hát lehet, hogy ilyen átvezető, igen. Taktikai RPG. Hú, ez érdekes játék, ez a King Arthur, így ránéztem. Ugye $1 millió árulják. Ja. Majdnem 50 euró. Ez a Warhammer. Ez egy nagyon jó játék, ez az, amit mondtam, a Trina, hogy mi a fasz. Ez érdekel engem, ez! Egy kis szösszenet volt belőle. Broken Arrow. Ez a Terminátor. Nem is láttam így a menüben, de lehet, hogy valami gyűjtőben lesz bent majd az újdonságok között, vagy ilyesmi. De nevét nem említette a menü menetrend. Mi az a Dark Fate vonalat viszik? De ez nagyon jól sikerült, ez az intro, tehát ez nem az a szürke egyébként. Itt jók a színek, meg minden. Nincs végzet, csak magad is bevégzett. Hát, ja. All right, back live from Venice. I'm taking a little bit of time to welcome anyone who's just joined us from újra visszakapcsoltak Velencébe, és szeretnék mindenkit üdvözölni, aki csak most csatlakozott a megoldásához. Az új film világába fog játszódni. Van milyen új film? Van új Terminátor film? You're gonna have it available on demand on YouTube after this live stream. Yeah, of course. Our user enjoyed so much Master of Magic and of course also Field of Glory Kingdoms. Many comments arrived and you have time also now to make your questions about the upcoming games, also about the ones you already see, and we will answer later or in our tea time. Yeah, we'll answer questions. Én nem láttam ezt a Terminátor filmet, ember. Yeah, hashtag HowLive 2019-es. So write it down if you haven't done it yet. So I had someone getting angry at me because I had 1 minute. I was 1 minute late on the previous block. Oh my God. Ez kapcsolódik a játék, mi? Was intense. But we now have. Thank you for. Yeah, this is a great thing. We're just showing this. Some cool Master of Magic screenshots. Yeah. You had some questions, right, that you wanted to answer? Yeah, I have some questions. I'm gonna Van néhány kérdés, nézői kérdés, amire szeretnék válaszolni. Let's see what we can do. First question. What are the improvements since the original Master of Magic? Wow, this is a good question. This is one for the developers, but I think I can answer this by saying that really what we're trying to do is take the original Master of Magic to the 21st century, so almost sort of copying what the game was. Na várj, ez megy live-ba? Ez ment live-ba, de már nem megy live-ban. Az igazság, hogy 3-kor kezdődött. Needs an upgrading technology, so AI, pathfinding, stuff like, 3-kor kezdődött, de a legközelebbit majd mindenféleképpen, hogyha ilyenkor lesz, akkor mi élőben fogjuk egyébként közvetíteni mindenféleképpen. Ja, csak úgy, mint a múltkorit is. Ezt is úgy csináltuk volna, hogyha időbe kijön. Really bring this gem back to the players in its original shape. Annyira utálom mostanában, hogyha filmet akar az ember szeretni,
50 gigás, meg 100 gigás filmek vannak, nincs egy normális 6 gigás Other sehol. questions on Master of Magic? Master of Magic, for example. Már úgy this is értem, a hogy a very boltban. Kás van if you csak. can answer. How many spells are in Master of Magic? I can't answer these Meg questions. mindent a I can, pendrive-ot, I can, amikor you know, megvetted. I can. Igen. Over 200. Aha, you got numbers on there. Yeah, yeah. I asked to the developer before. Okay. That's why I know. That makes sense. That makes sense. And one more. Let's say one more. Let's say one more. Do you fight tactical battles in MOM? Yes, we do. Yeah, we actually showed the tactical battles earlier on. They're pretty much like another game in the game, I guess. Where you really have to make your wise decisions and Nem tudom, mit jelent az, hogy töltök. play a different role. Nem tudom, mit jelent az, hogy 70 gigás Blu-ray-t 4K töltök. Én egy félét is megyek a boltba és megveszem a Blu-ray boltba. It's only yes or no. Are console version coming? Blu-ray boltba. Console versions. Blu-ray osztályon. We're thinking about it actually. It's not impossible. We've got a game that's not easy to port to consoles in the sense that it's got a pretty complex UI, so it's not a slam dunk, but we're definitely thinking about it. Okay, thank you. So. No problem. Bimbó kérdések voltak olyanok, hogy lesz-e benne, mit tudom, diplomácia, beszélgetni egymással lehet-e, vagy hány darab varázslat van a játékban. Kicsit olyan szagú ezek a kérdések, mint hogyha előre megírt kérdések lettek volna egyébként. Jó, multira rákérdezhetek volna. Egyetlen egy Hanzi sem tudod, hogy miért szürke az izé. Pedig az aztán sarokba szétotta volna neked a papírszínű karaktereknek, hogy miért nincs benne multi. Ez mi ez? Egyébként én nagy Stargate rajongó vagyok. De akkorát csalódtam egyébként ebből a Stargate játékban, basszus. Igen, de nem azért, mert rossz lesz a játék. Hanem más, vagy ilyen, ez volt az, amelyik... Ez ilyen Commandos-like. Commandos-os, igen, emlékszem már. Ilyen sunyulós, felülnézetes taktikai játék gyakorlatilag. Hogy lehet ilyet csinálni Stargate-ből? Nem is értem. Fel vagyok háborodva. Hát mondjuk érdekes lett volna izé is a grand stratégiai portálokkal. De ez direkt nem adnak egyébként az embereknek mikrofont? Vagy? Van valami rajta itt oldalt az arcán, de tényleg halk egyébként. Ha rakok rá hangot, akkor meg egyszer csak jó lesz a hangmérnök fölébred ott oldalt. Meg beleszól majd a kopasz, és leesünk a székről. I missed my microphone, so I didn't know where it was. I just about got a microphone in time, so I've got this. I hope it's going to be enough. So here we are. I was just saying that at Christmas we had introduced the game and shown a couple of videos. Ugye karácsonykor mutatták be a játékot néhány videóval. Where I was going to say that today we're going to build on that by showing a good chunk of live gameplay on a different level. Yeah, we got Annie playing, by the way. De most meg szeretnénk mutatni, hogy pontosan hogyan működik a játék, és gameplayt is szeretnének róla mutatni. Ez jó hangos. Ja, basszus, ezt nem hiszem el, hogy ezek retardáltak egyébként? Hadd kérdezem el meg. De ők a hallás károsult. What did they miss, and you know what are they going to see today? We showed an introduction to the Stargate game and the basic mechanics of the game. That it's a game with a lot of stealth mechanics in, where teamwork. Szomorú vagyok, Scoot. Azért miatt azért, mert ránézel erre az emberre, szerinted ez Stargate rajongó? Tehát úgy néz ki ez egy, mint a Stargate rajongó? Nem tudom, én azért kinézek belőle ilyen, hát ha nem is a konkrétan a Stargate, ugye sci-fi iránti rajongást kinézek belőle. Mert nem, abszolút. Nem tudom, valahogy olyan... Hiányzik a lelke... Ő a pénzrajongója. Nem, hiányzik a lelkesedés. Nem, ez Hanzi mondta, én nem mondok ilyet. Ja. Hiányzik belőle a lelkesedés valahogy. Várj, kicsit kényelmesebben. Több papírszínű karaktert akar. Fölvágom a lábamat ide a kanapé tetejére. Egyébként most belegondoltam ebbe a játékmanikába, de lehet bele kihozni jókat. Biztosan. Egyébként, hogyha... Mert mindig másik világba csöppensz és kommandoz
mechanikákkal az nem olyan rossz, ha teljesen más világokba játszasz így, Ugye- ahogy haladsz. Igen, meg azért az is nagyon fontos Le lenne, lehet hogy tolni. hogy a történet az megfelelően jó legyen, érted? Ja, igen, a Tehát, sztori hogyha vonal az. abba bele tudod magad élni, akkor az lehet jó Stargate játék. Igen. Meg hát a Commandos mechanikát is tovább lehet vinni, hogy azért még vinni bele egy kis szint. Ja. Hogy nem csak az, hanem valami más is. Hát mondjuk, hogy a színről van szó, akkor Hanzi az illetékes. Hát papírszint. Ja. Több papírszínű karakter. Once inside, you do the same impersonation routine with a mimetic device on the High Priestess, Sverta. She was conducting the ritual. With Sam acting as her, we could stall the proceedings while the kids were taken to safety. Ugye ez bemutatta... Egyébként, ha többet mutatnak, majd mi lesz. Well, indeed, it's designed to be an introduction after all. Ez mekkora stúdió, hogy hány emberek ez nem stúdió, ez kiadó. Nagyon fontos tudni, hogy ez játék kiadó. Ez nem játékgyártással foglalkozik, hanem játék kiadással foglalkozik, és dolgozik nekik 1 millió játékgyártó, ezért nagyon hektikus a minőség, amiben dolgoznak. Tehát vannak tényleg nagyon jó játékaik egyébként, tényleg nagyon jó. Nagyon jó. És vannak nem annyira jó játékaik is egyébként. Which does get referenced in the episode Birthright in I think Series 8 of the Szép egyébként. TV series. Moloch, the Guald System Lord who Mert például, ugye itt az előbb már mondtam, de például a Battle Sector, a Warhammer Battle Sector az egy nagyon jó játék, a Distant World 2 az egy nagyon jó játék. This is basically you're scanning through the map to see what you have to do and then going back to your starting point. Yes, they're big old maps and you need to understand. Fantasy Generals az nagyon jó játék. Panzer Corps 2 az nagyon jó játék. Tehát vannak itt, nagyon sok játékuk van, vannak közepes játékok és nagyon jó játékok, és a nagyon rosszat egyébként nem nagyon tudok mondani tőlük. We are seeing the camp here. We're introducing 2 new characters today who are we have Max. Moloch egy csicska rendszer úr. Haha, kapitányom. Kapitányom, úgy látom, hogy vágja itt a Stargate történetet. Egyébként tök jó ez a világ, amit itt megcsináltak benne, csak tényleg el kell rugaszkodni a csak Commandos mechanikáktól, és valami gyűjteni benne, vagy bármilyen más irányba is elvinni. Mert... Igen, mert hogyha most ezt megnézed, ebben simán benne van egy, ez nagyon szépen néz ki. Olyan, mint egy Diablónak a mapje is lehetne, vagy hát ilyen jellegű játéknak tudod, mire például. Hasonlít? Egy ilyen RPG-hez, mint a Baldur's Gate. Ja, igen. Annak a világa teljesen így van. Ugye itt az a kérdés, hogy mennyire csak akció van benne, és mennyire van benne RPG rész, szerintem. Meg ugye az is jó lenne, hogy a karakterek... De nem, ezt lehet látni, nézd meg, ez teljes mértékben. Igen, ez Commandosos, igen, ezek a zónák, meg hogy nézegetnek. A Commandosban is azt hiszem a karaktereket lehetett ellátni nézékkel, cuccokkal, a fegyverekkel, meg ilyenekkel, talán itt is lehet így pakolni neki gírt. Jaffa generál. This will fool The most Jaffa of the general. soldiers around the map. The Jaffa warriors and the general grunts will be fooled by this. However, the Jaffa generals themselves are not, for the most part, quite so stupid. So they will still spot you. Hát mit tudom én, kapitány, hát gondolom a Jaffák között is, hogyha ahogy emlékszem, a filmekben voltak parancsnokok, nem csak úgy volt, hogy volt a rendszer úr, és utána az összes Jaffa egy szinten volt. Come on. Let's see the magic. Engem érdekel a külső, hogy jutott ebbe a világba, hogy tehát az a külső része a játéknak, csak talán mutatnak abból is valamit.
ahogy így járkálnak a... Az a baj, hogy megint ott tartunk egyébként, hogy valakinek volt valami jó ötlete, but will also need to occasionally fulfill their own individual objectives. Hát én mit tudom én, hogy épült fel a Jaffáknak a lánca. Na, észrevették őket. Tényleg jól néz ki, tényleg remélem tényleg készen adják, és nem búgtó hemzsekben. Hát megmondom őszintén, hogy ez nem az a játék szerintem, amit mondjuk én így megjelenéskor megvennék pénzért. Én nekem is ilyen felemásak az érzéseim még ezzel kapcsolatban. Tehát ez az a tipikus játék, ami majd, mit tudom én, 2023 júniusában a Humble Bundle-ben lesz egy jó játék. Lesz egy jó játék. Megveszem a Choice-ba. Ja, és akkor a Choice-ban benne lesz egy jó játék mellett, és akkor megveszed a jó játékot a Choice-zal együtt. És akkor ezt is megkapod, és kipróbálod, és akkor meglátod. Nem látom azokat a nagy különlegességeket. Ugye nyilván a V-Rising-ra jössz? Hát ez honnan a bánat? Ez mikor jön ki? Éppen ilyen számítógépes játék pénzmegvonásban. 17. Ja, hogy most? Very different to the way I myself have approached this level. I was genuinely taken aback by, okay, so you can do it that way. I adopted a rather sort of more brute force, clumsy approach, and egyelőre csak szép. Egyelőre csak szép. Ja, egyébként ugye volt ilyen játék, ami nemrég jelent meg, amitől csináltam videót, és ez nekem nagyon tetszett. És elfejtettem a nevét. Milyen jellegű volt? Ugyanilyen Commandos Like volt, ez egy nagyon jó játék volt egyébként. Van a Westernes, az a Desperados, az is egy tök jó cucc egyébként. Igen, de ugye abban az volt a különleges, hogy annak tök jó volt a története, tehát annak az volt a története. Ja, volt valami sztori. Igen, hogy a második világháborúban az emberek nagyon szenvedtem, de tök jó játék volt. De tényleg jó játék volt, attól függetlenül szenvedtem. Ugye a második világháborúban néhány, vagy két, vagy három, egy amerikai katonát elfognak, és akkor ki kell szabadulni, be kell öltözni, meg minden szépen így pályáról szedni az embereket, és tök érdekes volt az egész. Bele lehetett élni magad. Most ezt nem tudom, hogy mennyire lesz ilyen, ugye. Ezeknél a játékoknál szerintem, vagy a számítógépes játékoknál általában mindig az dönti el, hogy valami igazán jó játék vagy nem, hogy mennyire tudod magad beleélni szerintem. Igen, hogy mennyire indítja be a fantáziádat, igen. Még nem láttam be semmilyen különleges mechanikát. Mi ez a küldetés? Ott küldetés lesz fel, vagy mit csinál? Nem leütötte, meg megkötözi. Vagy fiberből kötő. És ugyanaz tehát lehet látni, hogy hol van az, ahol rendesen észrevesznek, hol van az, ahol fekszel. Ezek egy-egyben tényleg kommandos mechanikák mindeddig. Na, kézzétek el, egy kicsit késve ugyan, de törve nem. Battlestar Galactica Deadlock kulcs Scudnak a YouTube csatornájának a chatjére lesz bevágva. Ha esetleg a akadémikus a Nightbot, akkor már rakom is ki rendbe, mert én látom elvileg. 3D-ben lévő, mi az anyám, stratégiai játék, lehet föl lemozgatni, a hajóknak van jobbra-balra, mindenfelé ágyúja, tényleg tök jó. Majdnem lenyúltam ezt a játékot, megmondom őszintén, meg akartam tartani magamnak, de ekkora rendes vagyok, hogy Scoot csatornáján, lent a leírásban a link egyébként, aki akar, azt megnézheti, és át tud menni. Mi a címe neki? Akkor kirakom közben itt a játékot. Battlestar Galactica Deadlock.
Battlestar Galactica Deadlock. Hú, itt van sokfajta. Ja, DLC is vannak ezeknek, igen. Sok. Oké. Kint is van, itt közben láthattok róla a részleteket, hogy néz ki a game. Jól összeraktad ezt a hudot, megmondom őszintén. Ja, köszönöm. Ez még a tavalyi, csak kicsit át van színezve már így papírszínűre. Szóval akinek kell, az ott van a chatem. A kulcs. Igen, és Hun már javítja is, hogyha valami gáz van, írja itt közben. De megjött, és semmi gond nincs vele. Köszönjük szépen, hogy már... törölte, de már mindjárt... Tényleg kitörölte? Rohadjon meg a nájbot. Már ki is rakta újra Hun. Újra ki is rakta, úgyhogy... A következő játék az én chatemen lesz, a Warhammer 40k Gladius. Gladius. Na, ha valaki elvitte, akkor az nyugodtan mondja csak, és akkor gratulálunk is neki még így személyesen is. Egyébként ez egy Warhammer 40k ugye, játék, és Gladius, ebből is vannak DLC-k, ez a Relics valami. Ezt is bepattintom ide. War, azaz. Okay. Nagyon pozitív, 2018-as. Ez egy Steam-es, igen. Ez egy Warhammer 40k világában játszódó Civilization-like játék lesz. Tehát, hogy ez ugyan, mint a Civilization, ahol a Warhammer 40 000-es technológiával kell harcolni a gonosz ellen. Videó alatt van hagyma linkje, menjetek át majd ott, mikor sorsolod azt? Hát mit tudom én, nem tudok pontosítani, 15-20 perc. Ja, a következő game-nél mondjuk, amit elkezdenek a srácok itt. Jó van. Még jelezzük. Ez a játék egyébként kiraktam ezt, amit most legközelebb majd hagyma sorsol. Now he's nicely tied up, get that mimetic scanner going, and there we go. You can see that Sam in the bottom left-hand corner now. Hát meglátjuk. Ez egyébként múlt is lesz? Ez a... megnézem. Stargate Timekeeper. See, these guys now? No, they're chill. Nem ír semmit ezzel kapcsolatban. Mondjuk a kommandosok nem szoktak azok lenni, úgyhogy egy játékos stíl elvileg nincs is más itt. i3-as proci, 8-16 GB RAM, GTX. Elvileg azt írja, hogy Story Driven Campaign, tehát az azt jelenti, hogy... még akár jó lehet a dolog. Mondjuk nagyon jónak kell lenni a sztorinak, hogy úgy elvigyék, hogy a világ, meg nagyon jó ez az ismert mechanika. Igen, azért mondom, mert ugye csak magában a mechanika nem fogja eladni, meg hogyha ahogy kinéz, ahhoz tényleg jó sztori kell, hogyha az ember egy kommandost újra skinez, vagy nem is tudom, nem valami ilyesmi, nem? Mert hát mégis ugyanazt játszott, csak mondjuk egy nagyon jó sztorival, szép világban, az azért biztos hozzátenne. Hú, mennyi felkiáltója van mindenki feje felett. Remélem azért itt valamit elkezdenek majd szépen tolni, mert eddig ezek... Én megmondom őszintén, nagyon vártam a Stargate játékot, mondom, egy ilyen Mass Effect-szerű, FPS-szerű, vagy Mass Effect, vagy FPS, vagy Tomb Raider-szerű játékot vártam, megmondom őszintén, ahol tudod, különböző speciális világokban különböző speciális dolgokat kell csinálni. Én nagyon csalódtam ebbe a felülnézetes kommandós játékba, de... Hát de mondjuk mindig reménykedünk, de azért összességében mindig stratégiai játékot csinálnak belőle, akármiről van szó. Igen, és akkor ezek lesznek a fontos dolgok egyébként, amit például a kapitány is ír, hogy
hogy a különböző, tehát hogy, So this camp here, so the next nagyon objective kevés is olyan to ember van ma go már, aki a to Stargate világát és Svidra's house. Svidra is the lore-ját priestess, imádja so annyira, hogy you already know mondjuk that your megvegye next ezt a objective is to játékot. get through the gate Gyakorlatilag that's on ezt the top tudja right-hand eladni corner Isten there. That's been igazából. explained, És, in audio in és the hogyha five nem parts of figyelnek the arra, story, hogy ez so a that's lore, why ez a filmekkel együtt tehát konzekvens legyen, összhang legyen meg így minden. van, akkor ez gáz lesz. Az kapufa, akkor teljes, akkor biztos, hogy tényleg elestek sok mindenkitől, aki esetleg beleszállt volna a dologba. Az biztos. Hát itt nagyon jó sztorik kell ehhez, mert tényleg nem látok benne még semmi olyan újdonságot, ami így játékmechanikailag eladná. Valami mesterlövész lesz ez? Valami olyasmi, mert van valami fúvócső, vagy nem tudom. Meg ugye ez a másik, hogy a Stargate világa azért nem a vérengzésről híres. Érted, mit mondok? Tehát, igen. Hogy azért mindenkit elteszel aztán be a bokkorba utána. Ja, nehezen tudom elképzelni, tudod, a CH1-t, a O'Neill ezredest, ahogy fogja egy mesterlős mindenkit hidegre tesz. Ja, és elvágja mindenkinek a torkát, meg átlövő a fejét 5 embernek. Tehát valahogy ez meg bedobja a kapuba. Igen. Valahogy ez nem adja. Sőt, most, hogy így belegondolok, lehet, az is lehet, hogy Stargate-ből nem is lehet igazán jó játékot csinálni. És lehet, hogy már az én és a kapitánynak az emlékeit már igazából az idő szépíti meg a filmekkel kapcsolatban. És lehetnének ilyen küldetésadó karakterek, ahelyett, hogy mindenkit ki kell nyírni. Meg diplomácia, hogy jóba legyél egy néppel. Nem, igazából egyetlen egyféle jó játékot lehetne belőle csinálni, valamilyen fajta tehát valamilyen fajta RPG, tehát mindenféleképpen RPG. Itt a karakterek nincsenek nagyon kielemezve, dolgozva, itt ilyen skill szerint, ahogy nézem, egy-két skilljük van, mind a Commandosban egyik tud ezt, a másik azt. Hát most néztem egy részt, azt mondja, Tantalus kínjai. Ha belegondolok, szerencsésebb lett volna egy XCOM mechanikát rátenni, hogyha már így mindenképp valami másból merít az ember, nem? Hát ja, csak szerintem... Szerintem már rájuk szóltak, hogy minden körökre osztott a világon, jó lenne, hogyha csinálnak egy játékot, ami nem körökre osztott. Valami négyzetekre osztott, vagy valami. Hát ja, lehet egyébként. Egyszer, hogy meglepnek majd minket, amikor közvetítjük, és valami durva FPS-ük lesz. Battle Royale, egy Battle Royale. És valami lehetetlen címből. És mi volt a benyomásod, kapitány? Mi volt a benyomásod? Most néztem meg a Stargate első évad 10. részét. Hát de szerintem most tényleg olyan, mint hogyha sajteszével maszturbálnál. De akkor jó, hogyha vége van. So what happened there now? Well, as Annie was tying a character up, one of the guards spotted something untoward going on. Most az őrök most valamit láttak, és elkezdték keresni emberünket. Persze az izén mögött nem nézik meg a doboz mögött, hogy ott van-e. Meg már nincs is jól. Én a Mandalorian... ez valami átvezető. A Mandaloriannak hány évada van most egyébként? Ezt is kivégezte. There's been something of a failure of communication here, and the story takes a bit of a twist. 2, akkor azt láttam mind a 2-t.
Úgy néz ki, hogy ilyen kis átvezetti animációik is vannak, vagy hát ilyen... Amikor így kinyírta az egyiket. Vagy nem tudom, mit csinált most itt. Én azért szurkolok neki, csak... Tehát nehezen tudom elképzelni, hogy amikor tudod, ezek a fejlesztők megcsinálják ezt a játékot. És nézik, bazdmeg, és így összenéznek, és... Hogy ez a király, mi? Olyat csináltuk, hogy beszarsz érte. Tehát akkora jó, és nem. Hát talán ők messzebbre látnak, vannak még olyan dolgok, amiket mi nem tudunk. Hát jó, csak... Ugye... Ehhez kell. Meg azért egy számítógépes játék, bármennyire is szégyen, nem szégyen, olyan, mint egy könyv ilyen téren. Tehát az, hogy sajnos én is olyan vagyok, hogy ránézek egy könyv borítójára, és az nagyon meghatározza, igen, nagyon meghatározza azt, hogy neki kezdek-e vagy nem. Persze. Mondjuk, hogyha csak erre ránéznél a magára a játékra, és nem látnád benne a kommandoszt, tetszene, mert nézd meg, ez a felület is olyan, hogy itt el lehetne kalandozni egy RPG-vel, tök jól néz ki, meg ahogy mozogtak a karakterek. De elsőre nem is gondolnám, hogy itt kommandos folyik. Hát ja, mondjuk ebbe igazad van. Mondjuk az kinyírt mindenkit ott, aki benne volt a bokorba. Stargate Siege van, és Terminátort láthattunk itt. Well, this is a night mission. Does night and the light of day and night does it influence how you play the game? Night doesn't particularly, no. The challenges still remain the same. It's not like you can creep around easily at night and just do what you want and they have a field hát, én megmondom őszintén, Broken Arrow, azt nagyon várom. Ja, az biztató, az biztos. Meg a tenger alatt járó. Tényleg, Hanzi, mit akarok kérdezni, hogy a Halo sorozattal mi a helyzet? Azt még nem kezdtem el nézni, de azt állítólag azt hallottam róla, hogy annyira nem adja. Baj van vele? Hát ja. Kommandosos lett. De állítólag nem annyira jó. Az is ilyen sajtreszelős. És vannak benne furcsa játék, azt olvastam. Kicsit ilyen nagyon véresre sikerült. So trying to manage 4 of those can be something of a challenge. So de meglátjuk. 3 seems from our testing so far to be about the right balance. It depends what comes up in beta, of course. Yeah, of course, yeah. So what's happening here now? So what's happening here is that Atar is sneaking around. We have I was again distracted. I think somebody has been blinded. Azt mondják, hogy most jelen pillanatban az történik, hogy itt a különböző karakterek megpróbálnak have a very narrow blue view cone. There we go. There's hogy egy nyíllal az egyik elaltatja talán, vagy elvonja a figyelmét az ellenségnek, és akkor a másik rámegy, és kinyírja. Ez a Commandosban ilyen dobálták a követ. Ja. Nem könnyíti meg egyébként ez a játék azt, hogy ezt izgalmasan lehessen streamelni. Ja, igen, egyébként én is keresem benne a fogózkodókat, de még... A szép egyébként, az biztos szép. Ezt felmondtad. Ez meg itt a bokorban mindenkit kinyír. De ez az harmadik. Arra jár. Ez a húzza be, nem is tudom, a bokorban legalább 3 karaktert becibált. Vagy ezt újra játszák, az is lehet ám. Beül aztán utána. Jöhet a következő, Jöhet a következő. Egyiden a házikóból jött ki, azt is kiírta. Azok meg ott nem tudom hátul, mik dobozok vannak ott. És megy a bokorba. Úgy. És megy a bokorba. Big avatar in the bottom left-hand corner, which shows you not just the character you're controlling, but what state they're in, whether they're crouching. You can see when Max is holding his gun. You can see when they're carrying a body. We saw Sam earlier, who was
in disguise, for example, you could see what he was disguised as. So you always know what your characters are doing. Your skills are in the bottom left-hand corner. They're just mapped to a number of numbers. Each character has unique abilities. It's not like everybody can ja, ezt is láttuk végül. Scan people's memories and so on and so Az forth. is elfeküdt. Yes, every character has their advantages and Mindenki elfekszik, mindenki. I think Ott mindenki. I really always loved the scenario art, but Hogyha még ezek után a csodálatos játék után van itt még valaki, pleased to see that all the animations and stuff really akkor addig, amíg ezt még itt beszélgetnek róla, addig akkor bedobom a kulcsot, jó? Oké, akkor most menjetek át Hagymához, videó alatt találtok linket, hogyha még nem jártatok nála. Gyorsan kövessétek is be. 1-2 perc. Oké. Jön a következő. Jó, Warhammer 40k Gladius lesz. Köszönjük szépen a kiadónak egyébként, hogy rendelkezésre bocsájtottam. Így van. Közben kirakom ezt is, hogy tudjatok róla nézni kis videós összenetet a Gladiusról. Especially if you're playing Stargate. Na, 3, 2, 1. Oszé, ott van, lehet Ott is van. A lot of stealth games are always in your face. Gratulálunk a birtokosnak. Ja, gratulálunk. Azért próbáljatok rá még néhányszor, hát ha valaki nem vitte. Ja, vagy lassú volt. That's definitely something I'm looking forward to community feedback on. Na, és akkor... thing, you know, I was looking at the different scenarios we've got, and there's a lot of variety as well. It's not like, you know, showing this doesn't give you a full idea of the game, because the game has so many different situations, varieties of landscapes and scenarios. It's crazy, right? It really, everything is different. Everyone is completely different. We could do 14, 15 of these Home of Wargamer events and showcase something different every time. Többször is újra játszható a játék, mert nagyon sok különböző everything is completely different, but it doesn't feel like it's different for the sake of it. Each different landscape brings different challenges. It advances the story in a sensible fashion. Bear in mind also the time loop mechanism on which we touched briefly. Érdekes, mert ilyen párbeszédeket, csak ilyeneket se lehet látni, hogy hol lehet elágazni végül is a történetbe. It's not enough to have a small variation of level artwork style, because you're already able to go back. Mert nagyon nem beszélgetnek itt, kiírnak mindenkit. Hát ja. To get a new challenge out of those anyway. So the variety in landscapes. Quick load. Mint nekünk a Stranded Deep-be. Ott egy láda, abban volt valami eszköz, lehet, hogy az volt valami küldetés elem, vagy nem is tudom ott. Azért mentek lelkesen ezek a karakterek, lehet. Fura egyébként. Absolutely. As you were talking then, I was thinking, well, our setting is the universe, but we've really seized that opportunity. Igen, és olyan kicsit hülyének néznek ki a karakterek, hogy veszik észre, vagy nem is tudom. Az most azokat... De szerintem ezek barátok. Barátok igazából? Ja, lehet egyébként. Az előbb meg 2 őrt altatott el, akik amúgy mérgesek voltak felkiáltőlesek. De látod, most meg nem barátok. Nem is értem. De igazából meg nem írják ki. Every level has cliffs, and cliffs are always important. There are some levels that work in very different fashions because of the environment, and I'm trying to think of a clever way to express that without revealing anything, but I have not been successful. No, I think you've been successful. I think the cool thing that we have to, I always take away from Stargate is that, well, I'm excited because it's the first narrative-driven game. It's the first time we publish a game with such a deep attachment to characters and story and such. Azt mondja, hogy nagyon izgatott, mert ez lesz az első olyan játékuk. Én most meg se szólalok. Jó. Ez az első olyan játékuk, vagy nem is tudom, ez az első... Tehát, hogy az a lényeg az volt, amit mondott, hogy nagyon mély narratívás, nagyon mély történetre rendelkező játék lesz Isten igazából, és nagyon izgatott ezért, hogy ez mennyire fog átmenni a nézőknek.
people are very keen Hát that we make the az, best attól game jó that lehet can végül is, hogy jó a története tényleg. Stargate community. So yeah, it's a big challenge, big responsibility. Yeah. Nagy felelősség és nagy kihívás megfelelni a Stargate, tehát a csillagkapu közösségnek. Bár én szerintem most már nagyon nem lehet csillagkapu közösségről beszélni. Tehát lehetett, még a csillagkapu közösségről lehetett akkor beszélni, amikor ment mondjuk a tévébe, érted? Vagy nem tudom. Még apám... Hát azért ez ilyen megmaradnak így a régi rajongók, nem? Ez olyan, mint a Star Wars, meg bármi másnak megvannak a fanjai. Hosszú távon. Már látok bajokat a játékkal. Hát nem csak te vagy az egyetlen, az igazság. A community egy része. Hát kapitány az nagyobb Stargate-es, mint én, az egészen biztos. Ja, a kapitány mondta, azt hittem, hogy csókát fordította. Mondom, micsoda nyíltan mondja, hogy lát problémák közben. Most viszont jön valami más, biztos. I don't remember what I have to do next. Yeah, but I'm here to remind you. We are here to answer some questions. Right, okay, cool. Megint that's great. kérdésekre lehet válaszolni. A Stargate Timekeepers-szel kapcsolatban. This is Max. This is the famous Max. Look, you don't want to get close to him when he's got that look. Yeah. He looks a bit like Julia when you're late on a live stream. Look at that. It's like you're right. It's totally like Julia. Oh, this is Julia. The other one was Enzo. Az előző az Max volt, all right, so nevezetű karakter. another thing we've got to talk about on Stargate, right? Yes. We've got some questions we know to Stargate from. előtt gyakorlatilag senki nem ismert, hogy létezik. Egyébként a P90-est az azt hiszem francia fegyver talán, és tudod miért fejlesztették ki? Azért fejlesztették ki, mert a P90-esnek a csöve, ugye annak nagyon kicsi, nagyon kicsi csöve van előtt. A P90-es csöve az végigfut az egész fegyverem, mert hogyha rövid lenne a csöve, akkor pontatlan lenne. On SG1 Series 7, I think. Belül van a csöve. És ezt a tankosok fejlesztették ki, hogy a tankosoknak legyen members of another team are, taking on another adventure, and that's the starting setting for the nem tud kijönni a lyukból, ott ezt szerencsétlen egész lelövik. Jogos egyébként. There are some references to SG1, but the characters are all brand new. Wow, it's amazing. And another question that is, I think, a question that can interest many of our followers. When will the beta available? Yeah, well, we're seeing that with Neil in the stream before when we were showing the game. We're planning to go beta around this summer. Yeah. For celebrations of the 25 years of the release of Stargate SG1. And but yeah, I mean, hát ahogy nézed a gameplayt egyébként, úgy nagyjából végülis igen. Ha akarsz egy koboldos játékot, akkor kész vagy. But we're confident that that's what we're going to do. Okay. We can't wait. Oh my God. we can make sure that you guys out there are up to date on what is happening. These are all sets of new screenshots we've published and are taken from other scenarios in the game. So you can see quite a lot of different scenarios here. They're really accurate. Yeah, glorious. Ők nem koraiznak, ugye? Abszolút. There's been a lot of work into making these things, really cool places to. I számtalan kis játékfejlesztő dolgozik neki. Another question for you. És nekik egyébként van saját boltjuk is, ez a Slitherine bolt, ahol meg lehet I've got so many questions, I don't know what to ask you. Any chance Stargate lands on consoles? Inkább egy ilyen összefogják ezeket a kis kiadókat. We think that there's chances that Stargate comes to console. I mean, if you take the Master of Magic example I've done before, where the game is kind of complex and very hard to bring to consoles because of the UI, definitely Stargate is much more manageable for the port. So it's definitely a possibility. It's PC for the moment. Okay. I read just a question before coming here. One of our user was asking, but one of the original actor will be giving his voice to the game or not?
Well, we don't have any of the original SG-1 characters directly in the game, so we don't have that as a need, but we are doing a very accurate job with MGM selecting the actors for the voiceovers in the game, and some of the acting is really impressive, I have to say. It's really coming down really well. Well, acting is really important for me, I think. It is. I mean, you know about acting, and I guess that you know, especially for a narrative-driven game where characters are so important, having some cool voices that go with the characters is fundamental. It gives you the impression to be in the game. Yeah. It's immersive. It's immersivity, definitely. Here's a Stargate in the Kíváncsi leszek rá. Wow. And hogy fogadják a népek majd. A little advertising now. Yeah. I think. And then we're back here. Yeah, for you. Hello. Itt vagyok. Ezek semmit nem csinálnak. Csöndben maradtak. No. Az átvezető, vagy valami új? Ja, tényleg. Thank you, Alienware, for supporting us in this live stream. We have been using Alienware kits for showing up the games in glorious 4K and all the maximum definition. Yeah. Belőle kinézem, hogy tényleg szívvel, lélekkel csinálja ezt az egészet. Yeah, so we've got legjobban megmutatni azokat a dolgokat, amiket fontosnak tart így a játékkal kapcsolatban, meg a játékokkal kapcsolatban. Ja, egyébként úgy maga az egész közvetítésük is fejlődött az előző óta, úgy látszanak benne. Hát, meg egy nagyon családias, hogy ilyen szépen fogalmazzak igazából. Yeah, I'm a bit shy now. No, you are not shy. No, I'm a bit shy. Sorry, but this is yours, Marco. This is I don't mine. know. This is great to me. Yeah, maybe if you want. Gosh, It's not mandatory. Okay, take this. Yeah, microphone. 2 microphones. Haha, I have the power now. You're like Gordon Ramsay of Wargamers. Yeah, I am. Okay, where's my applause here? Come on. Come on, guys. We have a live audience, so we have to use it for the important things, or not? Okay, come on. It's ratatouille. Yeah, ratatouille. Is there a mouse under that hat? There is a mouse. There's plenty of space. Look at this. Csinálok egy lecsójátékot is körökre osztani. Yes. The reason why Mark is wearing a hat is not lecsót, ja. But it will be for some kind of reason, because it will host the Wargaming Cook. Yes, we're basically, because Tea Time is being so successful, what we're trying to do is open up to new formats in video streaming and video on demand. Ezek a következő elkövetkező show-k egyébként, hogy a második negyed évben lesz valami newsroom. I guess, we're starting from the Wargaming Cook because it's kind of funny way of... Van egy csak nem a sapkával, hát kb. Lesz szakácsos a Q3-ba bizony. Olyan eddig The kokóra Wargaming tippel Cook will be a egyébként, hogy 30 minutes azt nyomják. video on demand YouTube show where we are going to host a popular host for our audience, someone who's relevant in terms of either topics to talk about, passions, interests, not necessarily linked to our industry, but in general, someone who Igen, az különösen jól állt neki. And we're gonna have a chat while eating some Italian recipes. Pasta carbonara. Yes. Szóval az a Wargaming Cook. Az érdekes az a Wargaming Cook ott a végén, nem tudom mi lehet, de jó hangzik. Ez eszembe jutatja azt, hogy mi lenne, hogyha csinálnánk olyan streamet, ahol főznénk mindketten. And you're also doing komoly lenne. Yeah, I have komolyan. I took my hogy egyszer beszélnénk, és akkor főznénk. Megnéznénk valami, vagy csinálnánk egy izét, csinálnánk egy... Ugyanazt, és akkor megnézzük, hogy melyik és akkor a feleségeink meg lepontoznánk, amit főztük, és az nyer, akinek több pontja van. Kevesebbet hány. Sőt, a feleségeink meg a gyerekek. És akkor ugye
olyat kell főzni, hogy a gyereknek is jó legyen. You've been doing some Instagram stories as well. Fú, emély kritikus. I think the newsroom, the cool thing about newsroom is going to be that we'll have a format every Monday morning. People will be able to check what is happening at Slitherine during that week. It's a way to Azt teljesen kiléptünk a komfortzónánkból. We will have a newsroom with Junior on Monday, tea time on utána meg Thursday kötnénk sálat, és kié lesz szebb. We will have many opportunities to interact with us and to write us comments and questions, and so it's a good way to stay in contact. And we also have something that's dedicated to our community members with a format called What's Your Mod? Yes. Csillagközi invázió is lesz. Some our mod. Csillagközi invázió is MMO-szerű. Nem, a stratégia, az RTS, real-time stratégia. RTS? Az is különleges tőlük azért, nem? Azért nem. Nem osztanak egy csomó RTS-ük van egyébként. Mods of some of our popular mods on our games. So that we I think give back to the community. Az melyik a csillagközi invázió? Annak van valami címe már, vagy nem lehet még elérni így a... Starship Troopers. Arról szó is lesz szerintem majd. Igen. Terran Command. It's a good way of giving something Terran Command, berakok egy kis dolgot itt addig a sarokba. You community because you support us always. Stratégia, RTS, kifi, háború, taktikai. Yeah, I mean you're a vital part of what we do. It's mondjuk having ez, games out there with such ez olyan, mint egy content, CNC, without nagyon us szépen interfering with it. It's great. It's making our games live longer. Ja, ha meglátjuk, szerintem biztos, hogy csinálnak, vagy mutatnak erről izét gameplayt. On Instagram, Facebook, ja, biztos. Főleg azért, mert ugye júniusra ez is nyári megjelenésre van megoldva. Right, so we're gonna play this back again to start off for the last igen, azt én is egyszerűen 40 perces valami lesz róla, ha jól láttam, akkor ez az a játék. Ja, 40 percet nem fog végignézni szerintem. Ja, de akkor már legalább tudjuk, hogy az a vége, és akkor abban beletekintgetünk. Az lesz majd az extra verzió. Event videó, ez nagyon jól sikerült, ez nekem nem. Ja. És ez full a gamejeikből van, nem? Hol vannak a középkori rajzolt figurák? Nem tudták beleilleszteni, vagy azt is berakták valahol, nem? Nem tudom. Még nehéz így beleilleszteni. De biztos... Ez melyik játék, amikor ott csillagugrást csinált az űrhajó? Ja, az tényleg, az jó kérdés. Akkor is jól néz ki. Jaj, Terminátor, ezt is... a Terminátor tényleg érdekel egyébként. Meg volt valami római cucc is. Na, itt vannak a srácok, jó. Itt vannak a srácok. Igen. Starship Troopers, ez pörög itt közbe. Broken Arrow. Abból remélem kapunk egy ilyen tesztelési lehetőséget majd. Meglátjuk, már beszéltem vele róla. Körben nyalogattam. Ó, meg a izét is, a tengeralattjárós is menő lenne. Próbálhatnánk majd, amikor oda kerül már. Igen, csak az a baj, hogy még Steamen is csak coming soon van. Ja, persze, az még. We are going to az még nem tartott. move to the final phase of this event. We have about 1 minute to say, just quickly recap what we've seen. So we've seen Master of Magic, entire 40 minutes of gameplay. You'll be able to see again, watch again on YouTube once the event is over. Hopefully tomorrow I will upload everything, but if you want to watch the whole egy óra van kb. Nagyjából 1 óra 50 percnél történik az, hol tartunk? We announced Feel Glory Kingdoms.
hogy nagyjából nem sokára most fognak bejelenteni olyan játékot, amik eddig nem lettek bejelentve. Tehát most lesznek az újdonságok. Most lesznek újdonságok. Egy darab újdonság, egészen pontosan. Egy új Commando Suite. Pleasing and positive, so I'm very happy about that. And then we moved to Stargate, Timekeepers. We've showed about 30 minutes of lehet tippelni, hogy milyen játék lesz. Szerintem stratégia. Hát ez komolyan. Igen, és szerintem körökre osztott lesz ez most. It was a decent success for tényleg körökre osztott nem nagyon volt. We're gonna have her back now. Csak a Master of Mage. Before we move on, just very quickly, if you want to ask for, give the hashtag. Hashtag HowLive to 2022. Okay, Ja, and also I remind you our social channels, Instagram, Facebook, Twitter, YouTube and Twitch. Interact with us, ask questions, hear your voice. Now we have a little surprise for you, which is this is the second worst kept secret in the industry, probably. I think this probably gets the grand prize. Van egy meglepetésünk számotokra, van egy titkos projektünk, amit szeretnénk which is a teaser we showed back in December with a little bit of a reveal, and then we'll have Neil back on stage to talk about the game. Nézzük, mi ez. Marsos lesz. Nem, ez a római. Amivel kicsi szösszened volt, ez szemet szólt nekem az a 2 másodperce. Ezt hogy lehet körökre osztani? Pitti. Jaj, ez a körökre osztott stratégia kukás autószimulátor. Ősi aréna, tehát hogy lehet egy aréna. Ennyi? Most egy Alienware. Egy Alienware reklám, oké. Lassan már fizethetne nekünk az Alienware. Hányszor lenyomjuk. Done one badly kept secret of the day, which was Fog Kingdoms. We now have the second badly kept secret of the day, which is yes, Ancient Arenas Chariots is finally announced. It was teased at Christmas and has been mentioned in the tea time, I think, pretty much every week ever since. So we're here to show a bit of gameplay today. Annie will be playing against a number of streamers in a few minutes' time. We also wanted to take a bit of time to introduce the other side of the game. We're pitching this obviously as a spiritual successor to Chariotos Battle Royale arénába. We have many of the same features in there, but obviously it looks a little bit more up to date now, I think. Ez akciójáték lesz, ezt nem lehet körökre osztani. Hát ez csak nem. Constructing our models and bár mozgási energia. Which is something I've always been very keen to point out. I've always mutatják az arénát ilyen hadszögekkel felosztva. Római szekérverseny szimulátor. There's some guy in a field in Poland motion capturing a horse. Valami 2014-es Quadriga nevezetű játék szellemi utódja. Quadriga az rémlik. Mr. Sharrock knows an awful lot about horses and has been advising us on how they should be moving. A fejlesztések segítségével hatékonyan építhetsz, kereskedhetsz, kutathatsz, felfedezhetsz és edzhetsz, miközben isteni szélséget kérhetsz az istenektől. Azt a rohadt életbe. Kemény. A lovak fontos szerepet töltöttek be. Komolyan. Ez ilyen menedzser is egyben. Mind őket ki kell képezni, hogy megbizonyosodjon arról, hogy jó formában vannak és szívesen dolgoznak együtt. Ezen kívül személyre szabhatja a szekereit és javíthatja azokat jobb teljesítmény érdekében. Indeed, nem tudom, hogy csinálok erről streamet Szerintem ez egy nagyon korai verzióban van egyébként. Igen, itt látszik a grafikán is, itt-ott üresek a menüpontok is. De vannak szép a részek egyébként, maga a hangulata nem tűnik rossznak így. Mondjuk egy fogadverseny stream nem lenne rossz, lehet fogadni meg minden. Ja, egyébként igen, és lehetne egymást így bökködni, meg rugdosni. Piszkos meccset játszani.
gladiátoros hasonló játék van. Igen, van valami menedzser, gladiátor. Igen, igen, emlékszem én is rá valami. Talán meg is van. Talán nem is játszottam vele soha. de egyébként ilyen nem belső nézetes, ahogy nézem így a képeket, hogy adja be a Steam, hanem ilyen fölülről nézetes egy kicsit. Ja, ráadásul több szereplős multiplayer támogatással is fog rendelkezni. PvP. Mi volt az a gladiátoros játék? Ebből nincs Star Wars verzió. Te lehet, hogy majd az is lesz. I think it's about 8 or 9 buildings in total. Is I believe so. Something in that area. Not all of them available to you at launch. You'll probably have about half of that, I think, at the start. Yeah, no need for the villa when you don't particularly have anything to manage at the beginning. Well, indeed, yes. You'll start off kind of scrabbling for a few sesterces on some of the Gladiator Guild Manager, nem ez volt az? Az. De ez ilyen nagyon rajzolt grafikás. Things you can do in the game. I mean, you'll be able to upgrade your chariot, obviously, and upgrade your charioteer's equipment. I know you have your favourites in terms of charioteer's equipment. I definitely do. There's a really cool lion head helmet that I just know would intimidate my enemies riding down the course, and I need it. Absolutely. Ja, igen, az ilyen full we rajzolt. insisted on putting in the game, I think. The concept art they had of a lion's head helmets, we insisted they put in for real. De megtalálták a piacirést. I like to think so. You can scout around sort of your known world. We have four main areas. We have Egypt, Greece, Rome and Hispania. Ez a római dolog, ez mindig jó szokott lenni, nekem tetszik ez a korszak. Csak azt nem tudom most tényleg, hogy te irányítod ilyenkor a izét is? A fogatót? Vagy csak menedzsered, és akkor a lehetőségek mérten automatikusan lejátsz a játékot? Az is lehet, hogy magát a hajtót is menedzseled, és vagy veszel fel, vagy te képzeld, és attól lesz jobb egy futam. Ez jó kérdés, bár stratégia verseny, és ugye szimulációt is írtam, mert akkor elvileg neked is kéne, hogy azt nagyon nem írja. Körökre osztott stratégia, oda van írva. Komolyan, nézd meg a plusz jelre, kattints rá a Steven. Körökre osztott stratégia. És megcsinálták. Minden látszik egy ugrás a curling verseny körökre osztott. Körökre osztott Call of Duty. Lehet, hogy van egy alapfeltöltés, tudod? És elfelejtették átállítani. Ja, hogy az a default náluk, hogy így bejön a körökre osztott. Ja, az simán lehet, igen. Absolutely. It is all is fair in chariot racing, it would be fair to say. De nehogy már ne legyen videó a Broken Arrow-ról. You are going to be taking an awful. Hát még lehet. Még lehet egy. Azért nem olvastam a menetrendbe, de ott volt ilyen gyűjtő kupac, ahol beférhet. Csak voltak benne változások. Meg is keresem Broken. And then it's a life or death scramble. Ez amit írtak róla közbe. Mondjuk Scoot szerintem tényleg tudna élvezni. Tényleg tudna élvezni a játékot. Még körökre osztott serőt szimulátor. Köszönöm. Jó, most abban nem tudom, hogy beleélni magamat most így elsőre, de lehet, hogy megtalálnám benne a fogózkodót. Szerintem, hogyha lenne egy nagyon fejlett építő modul benne, akkor szerintem nagyon élveznéd fölépíteni ezeket a járműveket. A járművet kéne építeni? Ja. Megtervezni, meg ilyen mechanik szimulátor, chariot mechanik szimulátor. Például, mert van egy olyan játék egyébként, ami ilyen nagyon PvP, és ilyen posztapokaliptikus járműveket kell benne tervezni, meg építeni. Így bármit össze tudsz rakni egyébként, utána bemész egy arénába, és ugyanúgy, mint a World of Tanks-ban egymás ellen küzdenek a játékosok két csapat. Azon nem játszottunk, ilyen, van egy ingyenes cuccos, amit úgy kellett összerakni. Ja, azon játszottam én is. Az egy érdekes dolog volt.
Igen, most nem ugrik be a neve, de több kört is mentünk abba, emlékszem. Mondjuk a nagy sikerélményem nem volt, de az építkezés tetszett benne. Hát ezt rögtön gondoltam. Egy emlékeim szerint. Tegnap majdnem rasztoztam. De múlt vagy hogy? Egy pici múlott. És PvP-re volt kedvem, képzeld el. A elmúlt, de még lehet, hogy játszol egy PvP-re? Igen, néztem egy ilyen videókat, aztán úgy megtetszett, hogy így lootolgatni, meg ilyesmi. De állán több engem lootolgatnának, de... De majdnem, hogy kipróbáltam. Régebben játszottam bele, ám csak úgy sunyiba, senkinek nem szóltam. Ez a lovaknél remének is tetszene. Hát ja. Pont arról beszélnek, hogy mikromanagelni kell a lovaknak a tulajdonságait. For your patron, that gets you favor points, faction points rather, enough faction points, and you'll be able to enter particular races which would otherwise be closed off to you. So only the very best connected and those who spend time. Nem is tudom, mit mondjak. Hát, biztos nem ez fogja öregbíteni hírnevüket majd a elkövetkező 10 évben. De ebben van egy kis akció, lehet, hogy próbálkoznak így a más vonalon. Mit szóltak a Broken Arrows-hoz? Bassza meg! Na, mi történt? Jumpscare. Még ilyenkor se hagynak ki. Te vagy az egyetlen, aki megért egy ilyen bemutatón. Most bevonultál a történelembe. Csak nem... És odaírta hogy ne haragudj. Én azt hittem, hogy azért ne haragudjak, hogy egész stream alatt savazott. De már előre elnézést kért. Na, ez most nem volt már a második jó. Ott már nem ijedtem. The spiritual successor of award-winning indie game Quadriga, Ancient Arena's Chariots is a unique mix of fast-paced tactical action, clever resource management, and lawless chaotic racing. Ez a játék egy okos Welcome on stage, senior keveréke producer Neil McKenna and producer Annie Sims. Akciójátékoknak, meg a mikromanager játékoknak. I am not Annie Sims. You are not. I am. We had to play this because we forgot to play earlier, so we had it the back burner, so we had to play it anyway. So we are now going to try this moment of this is never gonna work. Mi ez a gőgés? Már beteg leszek. Okay, so Na, rád jött az így valamit. To take some time because we have to set things up a little bit. Now, what we're trying to achieve now is we're going to try and run a multiplayer race. Ja, elfogyott a teám, az a baj. Nyuszkó, nem akarsz hozni nekem egy kis vizet? With hopefully five. Hopefully five. It's not. If it's not five, it's going to be fine with 4. I can see. Are the green ones the ones that are joined the lobby? The greens are ready. Are ready for the race. Okay. We are so connected from Germany, we have Writing Bull. Guten Abend, Writing Bull. We have Cringer. Próbálom meglesni, hogy mire szólhat a játék. We have Dust Tactic from Australia. It's probably, what, 4 o'clock in the morning there. No idea. We've got Angry Joe and we have Annie as well, right? Yep. Playing as Paolo. So if this is going to work, I'm going to do the first episode of the Wargaming Cook entirely dressed in pink with plumes. Gricsó ezzel játszik. Hát nem tudom. Valami mondott valami olyasmit. So we
basically are waiting that everyone joins the game. Yeah, we're just at the moment, we're waiting for Writing Bull, are we? Yep, it's only Okay, Writing so Bull. player. Okay, cool. Okay, cool. So I Van az I a trust the dollár. Germans. Nem hiszem, hogy I ezek have olyan a good sokat faith in the fizetnek Germans. egyébként, mert akkor This nekem is, is and then válaszolnunk, we hogy have Annie és playing streameltem a for, Hagyma the TV-n, Slitherine group. Angry Joe kapott, én rakat dollárt, akkor egy fél rakatot akarok kapni. Okay. And if Vagy you legalább have egy problems negyedet. in, Így van. completing the first choice. Megkapod ezt a római játékot Off we így, go. így bétába. You gotta tell us what's happening, right? I am going to tell you what's happening. We just need to start off the Jó race. lenne, mutatnának egy ilyen Okay, let's kezdetleges see what game, happens. izét, I- amikor köröznek. I was trying to mumble things around and trying to fix things as you were talking. So did you say anything about how ready the game is? How long we are in the process We of touched development? on it Game? briefly, yes. We're again quite close to being feature complete at this point. Azért, hogy ne all, köhögek, sort of ittam egy main pár vizet és systems are in there. félrenyeltem. We still need to, Az balance jó, az the most így csiklandoz is, meg single player köhögtet. game. There's still obviously a few issues to be ironed out here and there. UI is Most már csak fairly fahéjjal rough at the tudnád moment, így so this pótolni is még. a placeholder UI Okay. in terms of being able to set your settings and particularly for selecting the different tracks. Thank you guys for saving myself and being completely dressed in pink with plumes. Kikattingot állandóan a If sztárra. things are, let's see Milyen if sztárra? we manage to pull this together. Of course, this is not an easy thing. We're trying to do Érdekes, this itt írja itt a pályákat is, de ugye ezek általában ugyanolyan pályák szoktak lenni, nem? Ugye? Hát én is azt olvastam, hogy többféle pálya van, de ugye ez nem olyan, mint a Forma 1, jellegüknél hogy fogva, igen, három kanyar van be. Yeah. Ez a két visszafordító, azt a sapka, általában ez a... So let's see. Nem is tudnak ki jobbra kanyarodni ezek a lovak szerintem. There's always a risk on the day itself. Csak balra. Elfelejtették. We're fine with it. Yeah. You can see people running around like headless chicken in the background. Vannak ilyen sebességszámok, It's pretty cool. It's okay. talán And, HP. Neil, ancient arenas chariots. The development has been interesting because there's always this thing where you want to balance the management part of the game and the racing part of the game, and you know, how long do you think players Ugyanazt will spend in mondogatják one folyamatosan, part tehát and the other? Well, hogy, I don't think we've ever been worried about making an appealing hogy chariot ugye, racing game. We've always felt that a it's menedzser gonna work és, very well, és az and, you know, we're akciójáték building solid foundations keverékének there, and, nagyon it's érdekesnek kell lenni, always meg been, nagyon nehéz ezt the kibalanszolni, hogy challenge has melyik always legyen been there and quite clear. jobban. Building, an appealing metagame Én attól to félek, go megmondom around őszintén, that ez egy and tök give érdekes people a konstrukció, reason most to komolyra fordítva a want to do szót. more than Tök figuring érdekes it out, so konstrukció, individual de races have certainly been a challenge, but azért, we've got a number of azért systems elég, in there we need to hogy is balance out a bit fogalmazzam more meg, finely, I think. tehát hogy aki a menedzserjátékokat szereti, az nem szereti az akciójátékokat, nem? Tehát aki meg az akciójátékokat szereti, az nem feltétlenül szereti a menedzserjátékokat. És Ugye kérdés, hogy mennyire van belevíve úgy az akció, hogy olyan nagyon sok függ tőle, vagy inkább csak annyira akció, hogy van benne egy kis akció vonulat is, de ugye a skillek határozzák meg, amiket rápakoltál, meg ilyesmi, és igazából. Ja, de tényleg a balansza fontos, hogy mennyire viszi el. Csak sose lesz olyan, hogy mindent, hogy a balansz, tehát hogyha úgy van balanszolva az egyik embernek jó, hogyha máshogy van balanszolva az másik embernek jó. Tehát nincs univerzális jó balansz ebben. Mert én szerintem például, hogyha 90%-a lenne a menedzser játék, és csak 10% az akció, akkor neked meg nekem nagyon tetszene például. Ja, csak én is vagyok vele, de például az XCOM-ba, ha valakit jól föl tudtál fegyverezni, meg skillezni, azzal öröm volt harcolni akcióba is, úgymond. Tehát igazából akkor meg nagyon szomorú voltam. Igen, vagy vissza kellett tölteni. De vannak ilyen akcióvonulatok, amik jók lehetnek végül is. Ők nem az, hogy mindig meghalni, meg utolsóra különbözni mondjuk. Na, nézd már a gameplay, vagy mi? Ja, igen. I think she's, Vagy hát, she's Julia is the other Julia. We have a Julia and then we have the other Julia. Na lehet, hogy egy kicsit mennek vele. Valami ilyesmi volt a iben is, hogy fölülnézetből, oldal fölülből mentek. This looks like hát csak körökre osztott, bazd meg. Ja, igen, akkor nem véletlen a felirat.
All right, this is the single player challenge. Okay, okay, cool. So this gives you an idea. Obviously there De are no viccelj AI már. characters working in here. Right, so basically- that's just the way we've set it Ez up. menedzselned kell, olyan, mint a izében van ilyen So you a have your biciklis verseny, nem tudom, játszottál bit valaha where, ezekkel you a... can Körökre osztottak, decide nem what's your játszottam next soha. move. Nem, az is bicikli verseny. Nem volt ennyire körökre osztott, de ott is így be kellett osztanod, meg menet közben menedzselned azért, hogy hogyan ossza be az erejét, meg ilyesmit. Szerintem valami ilyesmi lesz itt is. Ja, értem. Tehát szupportálnod kellett neki az italt, hogy egy másik Ott serpa oda leszakadt vigyenek. figyelme. Ja, az mondjuk eléggé durva. Valami baleset is. Sárga zászló. Ó, hát húzza, figyeld. Mondjuk ez jogos. Az kapaszkodik. We can safely say. Okay, do you have any killings going on in the game? Azért ugyanolyan lelkesek a nézők, gondolom azon még változik majd. You can try and target them. Indeed, they will try and make it to you. You will see there where the screen is paused. Kicsit azt hittem beülünk így a ló mögé, aztán. Nem, ez ilyen izé volt. Ez Utcu ilyen neki. Alt F4. Reach. Is there any horse killing? Horses can die. Okay. Yeah, so As in Lovak meg tudnak as in halni. reality, horses can die. It won't be particularly graphic, but it's an unfortunate part of chariot racing that it can be dangerous for the horses as well as for the human racers. One thing I found out is that Hát azért mondjuk ez az event, ez nem volt a legcsillagóbb. Egyébként szerintem a kiadó életével, olyan nem tudom. Are we ready for the race? Are we not ready for the race? This is great. Hopefully. Most igazán újdonság ez van egyelőre, ugye? Ami úgy teljesen új. Maybe not. A körökbe osztott fogatverseny. Régebben voltak ilyen lóversenyes játékok, még Commodore 64-en is volt, ezt élveztem, amikor így. Azt még semmi befolyásod nem volt, csak tippelni kell. Komolyan? Volt ilyen lóversenyjáték, egy Lóvi szimulátor? Valami ilyesmi, igen. De azt hiszem egy játék része volt, tehát nem csak ilyenekre lehetett fogadni, más dolgokra is, tehát külön volt a lóverseny benne. És sematik lovak mentek oldalról. Sematik lovak. Ilyen szerencsejátékos játékai nem játszottam. GTA-kban is volt, azt hiszem, minigémek. What we could do is now try and move to the next bit. Körökre osztott fogatverseny, mit szívtak, lehet nekem is kellene. I think we have a little bit of time. De ez bebizonyítja, hogy semmi olyan nincs, hogy ne lehetne körökre osztani. Persze. Ahogy mondom. A Call of Duty az erős egyébként. Körökre osztott kód. I don't want to make sure. I just want to make sure that Egy Cségó, mi? Turn-based Cségó. Turn-based Cségó. Let's see if we can organize something with the Starship Troopers on the fly, if possible. Ez az intro viszont rohadt jól sikerült szerintem. Igen. Kifejezetten tetszik ez a része egyébként, hogy így repülő ott áll, lő lefelé, meg így lő az ágyú, nagyon jó. Ez mindjárt mutatom, hogy melyik játék érdekel. Az a hiperugrásos? Az a hiperugrásos, igen. Aha. Itt lesz valahol, ebből ugrik hiper. Ez mi a bár? De ez mi a franc? Ez nem lehet körökre osztani, bennült az űrhajóba, nem? Hát, jó, hát tegnap még a fogatversenyen is azt mondtad volna. Igen, az igaz. A legnagyobb durranásaikról a Brokenáról meg a Terminátorról nem lesz semmi. Felháborító.
Broken megnéznék egy külön műsor egyébként. Hát, igen. Egyébként majd stream után mutatok egy játékot majd itt Discordon. Jó. Mekkora király. Az a neve egyébként, hogy anyámba vagy? Steel Division 2. Na, látom. Az Eugene System csináltam itt ezért is. Releasing on June 16th, Hát Starship szép. Troopers Terran Wargamer Command is the Dragon, most iszonyatosan anticipated jó. RTS of the Egyik season. ismerősöm rám írt, hogy Please hagyd ma, welcome on stage amivel játszol, azt executive tudod, hogy producer rohadt David nehéz, Sharrock ugye? and senior brand Bízz manager ide. Alberto Casalini. De második világháborús ilyen full reális De szép taktikai, egyébként. stratégiai játék. And welcome. We're going to show you Starship Troopers Terran Command. So the game has been out on pre-order and it's going to release in a month time on June 16. David, for anyone who might not be familiar with the game, what type of game it is? So Starship Troopers Terran Command is an RTS, a real-time strategy game. A Starship Troopers ez egy real-time stratégiai játék. The movie universe. Yes, the movie universe. Yes, very important. Okay, so the game is single player only and it focuses on a story Ő neki campaign ferde a in szemüveg, which, hogy följön van az egyik szem. Federation Nem tudom. De nem. There is, hasn't been come to no surprise to Szemből. anyone. There were no bugs, then there's bugs. And we are being sent there to deal with said bugs. Yes. Okay, so today we're going to show you a brand new mission that we have never shown before. It's Egyébként ez a called Starship the Troopers, Perimeter. What can amit you most tell fogunk us? látni. So, perimeter is quite a lot further into Elővásárlásban the 25 campaign than we previously shown, euróért as you can see adják. from the, screen we're Ami seeing with the egyébként Edmond playing away, így showing a us mostani our, fasza árak scenarios mellett, screen. euró So árak previously we've mellett only shown you 9500 missions forint. from the quite near the elite Tehát, hogy ez nem beginning. The valami next demo was kind of the first 20 three ezres vagy missions. 25 So ezres going now to the kind of AAA end of játék act, what we ár call Act 3 egyébként. internally. There's been a very large bug invasion. The Federation has heroically made a great stand and pushed the bugs back. Ez into RTS the world next egyértelműen. door. But we are heroically securing the perimeter now. Yes, I don't want to give spoilers away, but we're going to see some units that we have never seen before. Yes, we're looking forward to it. Fogunk And látni Edmond is néhány going olyan to egységet, really amit heroically előtte nem outfit. láttunk Yes, soha. actually Commander Edmond is very experienced with the game, but we're not exactly sure. Mondjuk mit that várunk he egy ilyen will- játéktól, ugye itt az a kérdés. Szerintem egy ilyen What játéktól, do we do with him if he doesn't win? egy ilyen játéktól azt várjuk, hogy sok rovarat tudjuk meg, sok rovarat tudjuk Yeah, megölni, probably. nem? Actually, you know, we only have Szegény rovar. So, Egyébként igen, let's make a igen, bet. igen. If Edmond can't win in 30 minutes, he's going to be in trouble. Oh, I think so. I think there's Meg a legyen couple egy of jó ways kis to find OP him right here. egységünk, ami Alright, so mindenkit let's is get ki tud into it. nyírni. Ja, ez olyan, amikor hazajössz, és akkor így így szét akarsz szedni mindent. A főnöködet oda képzeled a rovarok helyébe. És adsz nekik. Troopers are busy clearing out the last few insect stragglers from the green zone. Safety, security, and a return to normal life are just around the bend. Normal life. Here we come. All right, so Egy kicsit fáj, nem tudok örülni teljes mértékben, mert ugye a csillagközi invázió az Robert Herland, vagy mindjárt mondom, kiírta a könyvet, de azt kell tudni róla, Robert A. Heinlein, azt kell tudni róla, hogy az be volt tiltva egyébként az összes kommunista vagy hát szocialista országban nagyon-nagyon sokáig. Magát a könyvet 1959-ben írta meg, és 97-ben rendezték a filmet. Ugye a könyv az egy elképesztően mély és borzasztó erős tartalommal bíró könyv, ami gyakorlatilag az ember társadalom felé mutatott felelősségéről szól nagy részt.
ugye kb. Arról szól, vagy hát nem is a fő üzenete, de az egyik üzenete ugye az, hogy ebben a világban, vagy ebben a könyvben azok válnak polgárrá, csak és kizárólag. Annak van beleszólása a politika, vagy a történet, vagy a dolgok menetébe, annak van szavazati joga, aki adott valamit a társadalomnak. Tehát ez azt jelenti, hogy ha elmentél katonának például, és kockáztatod az életed a társadalomért, akkor kiérdemelted a szavazati jogot. Az, ami az 1997-es filmben megjelent, az annak egy kicsit másmilyen hangulata volt szerintem. Tehát az 1997-es film egy ilyen nagyon könnyed és nagyon casual, ilyen háborús skifit mutatott Isten igazából, ahol ilyen nagyon túlzó volt igazából minden reakciója az embereknek. És úgy látom, hogy ezt a vonalat, ezt a filmes vonalat akarja meglovagolni a játék is. There's never a dull moment in Starship Troopers. No, if you stop, the bugs tend to keep coming. És ilyen szinte kész van, mert június 16-ot ír a Steam megjelenése. The Federation being the Federation, there's always more bodies. It's about using those bodies well. So you notice the little pips appearing over these troops' emblems. Ugye úgy látom, hogy nem egyesével, hanem szakaszonként irányítod a katonákat. Gondolom itt is össze lehet őket fogni, valahogy ilyen. Igen, ki lehet többet is jelölni. Hú, van lángszórós egysége. Elég komolyak ezek a katonák, mindenkit kinyírnak egyébként. Meg úgy látom, hogy gránátot tehát lehet makrózni igazából. Meg ahogy látom, veteránosodnak is ezek a karikák ott a idék fölött, nem? Meg a jelek. Tehát így elit katonák lesznek. Lehet, de szerintem inkább szerintem arról. Vagy nem? Hát nem tudom. Nem, ott meg nézd meg, most lett 3-as az a katona, a visszavonulós. Ott van például a hátsó, az 2-es, de szerintem az is föl minden 3-asra. Ott van a fejlődő. Tényleg igazad van. Tehát van nekik ilyen, régen a Panzerben voltak ilyenek, még tovább is vihetted a következő csatába a tankot, és érdemes volt vigyázni a veteránokra. Lőszermenedzsment biztos, hogy nem lesz ebben a játékban, szerintem. Hát az nem ez a játék. Rambó nem lőtt el ennyit. Majd a következő streamben fogom tolni ezt a Steel Division. Ebben majd lesz lőszermenedzsment, nem félj. Egyébként az ilyen nagy multi az a Steel Division. Igen, nem tudom, igen. Sokan vannak benne. Már hogy nagy multi? Hát, hogy így ott, mert csak így a kép videókat néztem belőle, hogy így minden tankba akár külön karakter lehet, vagy csak az egyik és a másik sereget irányítja valaki. Ja, nem, hát az egy stratégiai játék, tehát te a saját csapatodat irányítod. Ja, a csapatot irányítasz, aha, tehát nem ilyen belőlős. Az elfoglalt területek alapján pontokat kapsz, és a pontokból tudsz vásárolni egységet. Egyébként ez a játék ez nem tűnik olyan rossznak. Hát, ja. Olyan, de nem hoz újdonságot, olyan hát olyan játék, ami 9500 forintba kerül Steam-en. Egy CNC-zhetnék, nem támadt tőle. A izén fönn van a Xbox-ban a Command & Conquer remaster, vagy mi a rák. Azt hiszem... Az több mindent tartalmaz, vagy az csak egy van felújítva valami? Én is tudom, nekem a Zero Hour-ról játszottam nagyon sokat, és azt nem tudom, felújították-e valaha is. Hú, mekkora bogár. Ez egy boss. Ja, hát ez a filmben is volt, ez a lángszórós bogár. Azt hittem, hogy savat köp, mint Troján. Emlékszem, hogy ott leégette valakinek a kezét.
Also, yeah, new threat, hopper bugs as well. Oh, by the way, I don't think we have shown plasma bugs before, so that's new as well. Yes, so plasma bugs are the ones you've seen recognized from the movies, but in this one, they're not just shooting at orbit, they're shooting at you. Makes sense. So on the minimap you see vannak falak, de följön. Hogy átmászik rajta, az mondjuk tök király. Igen, igen. Bár ezt nem tudom, ez ilyen falata, ezért csapat emelte, vagy ez ilyen pályaobjektum. Úgy látom, hogy itt nem építkezel, hanem inkább visszafoglalod ezeket a részeket. Ugye maga a történet kb. Az, ugye ennek az egész világnak, meg a játéknak, meg ilyesminek, hogy az emberiség egy folyamatosan terjeszkedő birodalomban van, ami egy iszonyatosan militáns... Niszi csodálkozik, hogy én nem láttam a filmet. Szerintem nem láttam én a filmet. Tényleg? Szerintem nem láttam. Mondjuk ilyen bogarak vannak benne, félelmetesnek gondoltam, hogy hát ez egyáltalán nem félelmetes, komolyan. Tehát ez egy ilyen teenager film, egy ilyen iszonyatosan casual skifi akció a film maga. Tök jó, mert egy ilyen nagyon... As you remember in the movie, there was quite a rivalry a Chiefs ágyuk azért jól jönnének itt. Ez nem tudom, milyen Chiefs ágyú így. Normally the mobile infantry wouldn't have any kind of support from the air. Közben rakják össze itt ezért a base-t helyreállítják. Igen, na azt akartam mondani, hogy ugye nagyjából az a történet, hogy itt vannak ezek a bogarak, és ezek úgy szaporodnak egyébként, hogy így az űrbe így kilövik a saját magukat, meg a saját ilyen genetikai állományokat, és mit tudom én, mi az anyámat, és így folyamatosan terjednek bolygóról bolygóra. És és nem is részletézi igazából a film, hogy az anyában, de még a könyv sem, de eltérítettek meteorokat, és becsapódott a Földbe. És ezek a telepesek, tehát az emberiségnek meg vannak ilyen telepesei a bolygókon, akik elmennek és megpróbálják benépesíteni a különböző bolygókat, és jönnek a rovarok és ők is megpróbálják benépesíteni a különböző bolygókat. És ugye ez a hadsereg, az gyakorlatilag a telepeseknek az elfoglalt, elpusztított területeket tisztítják meg is szedik vissza. Igen. De ilyen tényleg, tehát a filmben is így 10 000-ével ölik ezeket a bogarakat. Tehát, hogy így 100 000-ével. Ez komoly. Na, majd megnézem, lehet bepótolom. Megvan a Blu-ray boltba akkor. De itt tényleg nagyon casual, tehát tényleg nem szabad semmi komolyra számítani. Things will escalate quickly. Tényleg ilyen gödrökből jönnek elő, azokat is el tudják pusztítani. De csúnyán tűnik el a bogárnak a hullája. Azt a rohadt életben. Hát még június 16-ig van idő. Még lehet, hogy ezzel javítanak majd. Mondjuk az a légicsapás, az király volt. Igen, vannak ezek a repülők, az bombázta le azt a nagy bogarat is. Szerintem az objektumok azok robbannak el. Szerintem a könyv jobban átadja a feelinget. Hát a könyv ez teljesen más feelinget találta, igen. Nyilván sokkal jobb a könyv, de az... Ennek az egységnek ott lehet, hogy nem kijöttek. Hú, mennyi bogár. Oh, the fleet liaison just died. Oh dear, that's a shame. Yeah. I got some trouble the hoppers that you can see flying around. Mondjuk itt azért az építkezés indokolt lenne, így előre hozott ilyen védelmi vonalak, meg ilyesmi. Ilyen turettek, ilyesmik. Lehet, hogy lesznek, vannak. Meg elvileg lesz benne multi, úgyhogy valamilyen menedzsmentnek kell, hogy legyen erőforrás menedzsmentnek benne. Akkor lehetnek ilyen skirmish gémeket lehet tolni. Yeah, I don't think that.
A filmben ezek ilyen rendes bogarak, vagy ilyen robotszerűek voltak ezek a... Rendes bogarak, hát ilyen... Rendes ilyen... Ilyen nagy bogarak, hát... Ja. Ilyen élő organizmusok. Jó, ezek a pókszerűek egyébként, ezek ilyen nagyon páncélozottak. Tehát nagyon vastag. Sőt, egyébként így alig tudják szétölni őket sima fegyverrel. Aha. Nem tudom, hogy lesznek-e benne megszújítók, de szerintem a filmben nem volt. De nem emlékszem. Az űrhajók miket hoznak? Mert azt hittem épületeket raknak le, de... Ja, egységeket azok hordják le ide. Aha. Hozzák az egységeket, nem tudtam mit hoztak. Ja, csak utána hoztak egységeket, hogy beaktiválták a rádiótechnikát ott. Lehet, hogy utána tudnak vagy államban helyezték. So you can see that it was able to call down quite a large force, but he only has 5 dropships available at any one time, so there's a bit of a... Most már folyamatosan hordják. Summon an entire army, so that dropship count will run out eventually. So there you go. Ja, a második rész. Ó, a második meg talán van a harmadik része is a Starship Troopersnek. Láttam őket, de... Hanyatlott így, ahogy... Azért az... Hát nem hanyatlott, hanem zuhant, mint a kő. Zuhant? Aha. Mint a kő. Nyeletlen balta a vízbe. Igen. Tehát azok már nagyon beteg dolgok voltak igazából. De van valami Starship Troopers képregény is szerintem. Tehát egy létező dolog. Bizony. Nyilván az igazi lore az szerintem azokban a képregényekben jön ki. Lehet, hogy ebből lesz a 40 perces izé, elképzelhető. Hát szerintem már 20 perc megy egyébként ez az izé. Azt hiszem, hogy most van 45, ja, egyébként már csak 20 perc, 25 perc és vége van. Tehát akkor lehet, hogy ez volt az utolsó session, mert oda írtak egy 40 perces gameplay, csak már nem emlékszem pontosan a leveletben melyik játékról. Ez, megnéztem. Ez volt, szerintem ez az utolsó itt a vége. Hát szerintem be is zárhatjuk a boltot egyébként, nem? Ja, hát ebből is bőven láthattak a kedves nézők ezekből is. Na, hát végül csak a Chariot volt, nem? Az nagyon újdonság. Hát ja, mondjuk őszintén megmondom, én most egy kicsit csalódtam. Azok a játékok, amiket igazán vártam, és igazán több információt szerettem volna, azokról nem kaptam semmit. És ez a... még... tehát... nem is tudom. Tehát, hogy nem volt olyan játék most itt igazából, ami azt mondtam volna, hogy bazzeg. Talán ez még valamennyire mozgatja a fantáziámat. Én nekem is ez van, úgyhogy elülnék mellette, vagy nem is tudom, még az a varázslóst azt lehet még próbálni, de az mondjuk egy hosszabb lélegzetvétel. Ja, de Scud, most hogyha belegondolsz, hogy mennyi játékod, mennyi lehetőséged van, azért nem biztos, hogy azt az időt, ami felszabadul erre áldoznál. Igen, az is, azért mondom, hogy az még olyan, hogyha csak az a játékom lenne, abba bele nyúlnék, meg ebbe is esetleg, de így, hogy van mellette 86 másik. Hát igen, Hanzi. 1080. Minden esetre köszönöm szépen, hogy itt voltatok, együtt élveztétek végig azt a csodálatos eventet. Jövünk majd a következővel is. Mindenféleképpen jövünk a következővel egyébként. Ja, kicsit dumálunk, igen. Meg ilyesmi, és ezért meg körülnézhetnénk más kiadóknál is, hogy van-e ilyen hasonló event. Ja, ilyen event, mert amúgy egyébként tényleg most, hogy nem hordozott olyan nagyon sok információt, de amúgy jó volt szerintem, ugye élveztem egyébként. Ja, én is. Átnézni ezeket a dolgokat, meg kötetlenül dumcsizgatni itt közben. Na, jó éjszakát! Sziasztok, nézők! Sziasztok, hagyma nézők! Aztán majd találkozunk. Sziasztok! Hello. Oh, that's unfortunate. They dislike you even more. Oh, when Arachnid counter...